Na, szép jó napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Üdvözlök minden kedves nézőt és VOD nézőt. Dragon Age The Veilguard folytatás, mert mi más lehetne, ugye? Hát nem tudom, hogy elméletileg lehet, hogy azért most már lassan közeledek az endgame fele. Persze ez azt jelenti, hogy kb. Így a Total Discover, hát kétharmada az már megvan. Tehát azért még lesz itt tartalom, viszont ugye most nagyon ráálltam a questekre. És a térképek javarésze fel van fedezve. És minimális felfedezés szükséges nyilván, ahogy megyek előre és nyílnak fel a eddigi megjelent zónáknak a további fedett részei. Viszont azokból, mivel már nincs sok, ezért gondolom, hogy kicsit most jobban felgyorsul a játékmenet, ugye tegnap óta azért most már elég jelentőset haladtam. Úgyhogy ezt fogom folytatni, most már mindenképpen addig, amíg be nem fejezem a teljes végigjátszást. És hát menet közben még agyaltam azért sokat itt ezeken a buildes dolgokon. És további dolgokat vettem észre abban a buildben, amit akarok csinálni, és lehet, hogy még jobban tudom erősíteni. Csak ugye ahhoz az kellene, ami sajnos szerintem már nem lesz meg, hogy amit bebuktam korábban frakciót, annak a páncélját valahogy beszerezni. Nem tudom, hogy ez a Black Emporium egyébként hogyan működik, hogy itt fognak resetelődni itemek, mert az lenne nekem jó. De egyelőre így most úgy gondolom, hogy most még mindegy. Veszek pár ilyen mementót, vagy mik ezek, igen, mementó, ez ugye adja a kértékel, ez a powert, amiből nagyon sok fog kelleni. Így is van, azt mondja ez a koldos, ez nem érdekel minket, és akkor innen egyelőre más nem is fog kelleni. Nagyon jó. Ugye van még egy olyan pajzsa játékban, ugye mondtam nektek tegnap a tegnapi videó elején elmagyaráztam a buildet, hogy hogyan fog kinézni. Ugye a full rage alapú build, amiből fogok nyerni ugye 250% nyers damage-et ugye a fegyverre. Tehát ez azt jelenti, hogy minden damage-em az 2,5-szeres lesz. Valamint ugye az armor, illetve a barrier damage-em is a 2,5-szeres damage-nek a 2,5-szerese, ami azt jelenti, hogy a basic-nek az 5-szöröse lesz. Valamint még közben rájöttem arra, hogy ugye az a chest, amit mondtam nektek, amit nem tudok a frakció hiány miatt megszerezni, unique, az egy olyan heavy armor, mivel ugye heavy armor fejest fogok használni, heavy armor unique, ami mindenre ad 40% resistance-ot, és plusz még ugye vannak nódok itt ezen az egész területen, ahol lehet kirakni további ilyen rezisztes dolgokat. Azt mindjárt meg is nézem, mert most nem tudom már, hogy hol láttam, de biztos, hogy vannak. Méghozzá szerintem pajzsikonja van ezeknek, de nem vagyok benne biztos, mindjárt megnézem. Ja nem, szívecskés ikonja van, itt például van Fire és Cold 10-10, ugye 20%. Azt mondja, elméletileg itt is van még valahol, hadd nézzem. Tehát, hogy csak a szívecskések azok itt is van, ugye Electric és Necrotic 10, ez így már összesen 40%. Látszik, hogy csak a szívecskések adják ezt, akkor ezek szerint. Ugye, láttam én itt még valahol különálló fizikál resistance-ot is, azt hiszem. Ezt mindjárt nézem is, mert nem tudok ennyi mindent fejbe tartani egyszerre. Azt mondja, hol volt, hol nem volt. Hol láttam én ezt? Ez mi? Primer? Nem. Hol láttam én fizikálos resistet? Defense plusz 20%, az jó. Ez health-et ad. Maximum stack, deflect, nem. Valahol még elvileg kéne lenni szerintem egy nódnak, csak nem látom. De mindjárt megkeresem.
Ja, várjunk, persze, mert ide van beépítve, azt mondja, hogy valahol itt voltak ezek. Physical Resistance 10%. Ah, meg is van, ez az, ez viszont kard alakú. Ez tök érdekes. Most azt keresem, hogy hol van még ilyen, mert még azt hiszem valahol láttam ilyet. Azt mindjárt elmondom, hogy ez miért lényeges. Ez necrotic damage, az minket nem érdekel. Barrier damage se érdekel minket. Rage regen az majd fog kelleni. Azt mondja, hol volt még ilyen? Grievous, szia Grievous! Nagyon szépen köszönöm a $10 donétet, Grievous. Köszönöm szépen. Volt hangja a izének? Szia, szia, köszi szépen a támogatást, Grievous. Volt hangja az alertnek? Várjál, mert nem tudom, hogy... Van hangja az alertnek, mert elvileg raktam rá hangot. Elvileg van hangja az alertnek. Aha, remélem, hogy volt. Köszi szépen még egyszer, Grievous, a támogatást. Mi újság van? Itt a másik, na megvan, ez az. Itt van még 10% fizikál, már ki van rakva. Na, szóval ugye úgy van, hogy itt van ez a 10-10%. Ez összesen 20, ugye, vegyes rezisztanszba. Itt van akkor ez a 10-10% a másikról, ez megint csak összesen 20% vegyesbe. Itt van egy 10-es fizikál rezisztansz, illetve itt volt a másik valahol, itt is van még plusz 10, ez így már 60% talentből. Ugye talentből ennyit lehet kitenni, ilyen vegyes rezisztanszban. Mindjárt megmondom, hogy miért számít az, hogy vegyes, és tök mindegy, hogy ugye nem egy rezisztansz, hanem tényleg, hogy vegyes. Na, mondom a továbbit. Ugye Rage-ből kijön az a 2,5-szeres damage, alles zusammen mindenre. És akkor az egyik itemmel kijön annak a 2,5-szeres basic damage-nek a felskálázott 2,5-szeres damage-e a barrier, illetve az armor ellen. És akkor itt jön a lényeg, amit észrevettem még, ugye ez az egykezes fogja nekünk kiadni majd ezt a barrier meg a armor damage-et. Ez itt. És akkor a lényeg az, hogy van egy armor, még hozzá, azt hiszem ez volt az. Nem, pillanat. Melyik armor volt az, amit meg akarok csinálni? Itt van ez az, na, ez egy defense-es armor, ha látjátok, plusz 30 defense, plusz 100 health, plusz 10% resistance, ugye ez alles zusammen, ez mindenre megy ez a resistance, szóval még ez is bele fog adódni, de ugye az a lényeg, hogy most számoljuk csak a basic 60%-ot, amit a talentből veszünk, plusz ugye 40%, hogyha valaki megszerzi azt a plate chestet, amit mondtam, az ugye mindenre ad 40%-ot az összes elementára, ami ugye jelen esetben, hogyha minden igaz, akkor ennyi rezisztenszünk van, 1, 2, 3, 4 és 5 rezisztanszunk van, és ugye így már így is van basicem, de azt hiszem, hogy a chest az a fizikára nem ad, de minden másod 40, szóval 4-jel kell számolni. 4x4 az 16, ugye a 160% vagy reziszt, ugye összesen. Abba belemegy a 60% a talentekből, az úgy már mennyi az? 220. Így van. 220% reziszt, és akkor még van ugye, mit tudom én, lehet még ilyen plusz 10%-okat szedni innen, onnan, amonnan, de a lényeg az, hogy 220%-kal számolunk nyersen, és itt a lényeg, ez a pajzs, amit mutattam, ez, hogyha legendássá át van alakítva, akkor az utolsó statja, ez a weapon damage is increased by ugye 15% of the sum of all of your resistance, és ott van a kulcs szó, hogy az all of your resistances, szóval összeadja az összes rezisztedet, amit van, és summa summarum ugye annak veszi. A lényeg az, hogy 30% összeadódott resistance-ból generálódik 15% extra weapon damage, ami azt jelenti, hogy 220% all resistből generálódik neked 110% extra damage.
Szóval ugye kapsz a Rage buildből 250%-ot weapon damage-re, ebből kapsz ugye 110%-ot weapon damage-re, illetve a pajzs miatt, vagyis nem a pajzs miatt, hanem az egykezes fegyver miatt, ugye hogyha valaminek van barrierje vagy ármorja, arra még ráadódik ugyanúgy Rage-ből ugye további 250%. Hát ja. Szóval, hogy így elég jó lesz, csak még kellenek majd a... Ugye én azért buttam be, mert azt a heavy armort én már nem biztos, hogy meg tudom szerezni. De majd kiderül. Csak elmutogatom, hogy aki játszani fog, az ugye nyugodtan menjen ezen a ágon, mert ez elég erős. Oké, na nézzük a questeket, visszatérek a questezésekre. Elég erőteljesen most. És ugye ide fogunk menni a Wetlands Crossroadba. Még hozzá erre a részre. Mi újság van, Grievous? Mesélj valami jót. Itt közben felvázoltam a buildnek a jellegzetességeit. Nézzük, hogy itt mi van. Nézzük, hogy itt mit kapunk egy 20-esért. Na, itt is van. Ez a pajzs, az itt lehet upgrade-elni, ezt meg is csinálom, és akkor az epic, és ebben már csak egy szint kéne, hogy kilokkolódjon az a maxos része. Alakul, kérem, alakul. Egyre jobb és jobb lesz itt a helyzet. Mik vannak itt még? Ez burning, és ez nem érdekel. Dolgozol még? Aztán minden rendben van egyébként? Remélem, hogy igen. Change party. Igazából nem changeling partit, mehet is. Evka, Antoine, you needed help with something? Is this about our studies? Jó van. Look at the blight here. The world dies like this if we do nothing. We need a deeper understanding of how it behaves. I have theories, but something's wrong. We've been keeping Darkspawn away from Lavendel, but those have been packs. What's heading for us now is a small horde. We push it back, or the locals wind up dead. We all will. Micsoda? Igen, we all will. No, that can't happen. I'm here to help. Alright. Whatever you need, we'll do what we can. Thanks. We must get ahead of this. Where do things stand now? Every warden will put themselves between Lavendel and the Blight. But we'll be spread thin around the village. There's only so many of us. We need to make that work. Your plan to get us through is a good one. I gave advice and people listened. You credit yourself too little. 20 perc múlva állsz meg. Ja, már hogy most vezet? Antoine's right. Azt mondja, you credit yourself too little. It's not about credit. You don't need attention as long as the plan works. All right. But you're stuck with my attention. So what now? What can I do? There are sentries equipped with horns stationed around the village. Those horns are sounded when an attack begins, and again if backup's needed. That lets us focus our numbers. I need you to check with the sentries. Make sure they're ready. Jó, vedd el intézetnek, már megyünk is. I'm on it. We can do this. All right. Take that can-do spirit to the rest. Check back with us when you're done with the sentries. We can hold off the smaller packs for a while, but there's no going back once the horde hits. Na, nézzük. Come on. Let's check on the warden sentries. A warden sentryket meg kell néznünk.
120 méter, igazából több, 3 irányba kell menni. Jó, menjünk 3 irányba. Nyugdíjasa. Look who it is. Name's Warden Augustin. Evka sent me. How are things here? The Darkspawn aren't on us, but there will be. I can feel it. And you go where the fight is, don't you? Tell Evka I'm ready. We'll hold Lavendel. A kemény fából faragták az öreget. Még bírja. Ő még bírja a strapát. Currency. Ó, közben megnyíltak itt is új dolgok, ahogy látom. Collectible-ök. Hoppá, hoppá, hadd nézzelek. Warden Alona, medic for the order. Ó, nálad mi van? I've got a lot of patience, but I'll help as I can. Oké, itt is vannak elég jó izék, tudtok, övek vannak nála igazából. Rage Generation-ös öv. Az a baj, hogy nagyon alacsony a healingje. Mindegy, felfejlesztem én azt. Ugye a Rage Generation az a build alapja lesz, és lehet, hogy majd fogom használni. Persze nem lesz rá teljesen szükség, de miért ne? Majd meglátjuk. Meglátjuk még, hogy alakulnak a dolgok. Utility Belt, Reunation. Ó, az ilyen izé, a Reunation az ugye ilyen tikkelős gyógyulás elvileg. 50% healing, defense. Ez se rossz amúgy, az öv se rossz. It's good to see you. Megjelentek kereskedők, hogy veszem vissza a helyeket. Lehet náluk is upgrade-elni, az jó. Hey, Evka wanted me to check in. Are you ready? I am. Én mindent nem fogok upgrade-elni, csak azokat, amiket használok a buildhez, mert nem kell nekem minden. We took those dragons, we'll take this too. Minden azért nem fog kelleni. Oké, nincs több kereskedő, ha jól látom. Megyek is visszafele. Ó, dehogy nincs. Hoppá! Ez ilyen valuable item. Permanently boost all damage by 100. Permanently. Ezt eddig hogy nem vettem észre? Várja, és ezt hogy tudom használni? Aha. Ezt megvettem, és innentől permanensen működik. Na most ez így érdekes. Ez csak 1% damage-et adott, de hát hogyha ilyenből mondjuk összeszed 20-at, az úgy azért jelentős. Na, ezeket megvesszük. Memento, az jó, Caretakernek a powerjét húzza. Itt meg lehet venni ilyen taknyot, ebből lehet ugye fejleszteni is. Egyelőre nem veszek, mert úgyis esik a szörnyekből ez. I hope I can help. Ja, hogy foglalom vissza a területeket, egyre több cuccot árulnak. Menő. És itt is lehet fejleszteni. Na, jó van, ezt jó is, hogy megnéztem.
Meg kell nézni minden kereskedőt, minden helyszínen majd. Egyre több ilyen lesz, ahogy látom mostantól. Itt is van egy. Nothing blight spotted or rotten. Permanently boost healed by 25. Hát akkor ezt is megvesszük. Thanks then. Oké, és mehetünk az utolsó helyőrség fele, vagy felderítők fele. Nézzük, hogy itt mit mondanak. Hey, Evka's Emily. How are things here? Evka's plan is good. Whatever happens, we won't lose the village. That's right. Tell Evka we're ready. Jó, készen állnak annyi tüzen, oké. We should get back to Evka. Hogy látom, több kereskedő talán nincs. Evka, the sentries are ready. Good. Are you? Én is készen állok, persze, mehet. Hoppá! That's a horn. The darkspawn here. It came from the glade. Kezdődik. Hát elkezdődött. We can't let them break through to the village. Lavendel is the only village left alive out here. So it's a nice target for darkspawn. Gyere csak le, kicsi fiam. Feljövök érted úgyis. Várjál, hol van ez? Meglátod, rács a szál! Mondtam. Cut him down. Máshol is fúriát? Ja, várjál, meg jönnek, haló! Meg először a mágust. Na végre. Úgy is van. They're finished. All right, be ready for the next call. We can check on the caves, see how the fight is there. We'll head to the farmlands. Jó csaták, tetszik.
Mennünk kell át a másik helyre, gyerünk, futi. Mi az, ami rajtam van? Medium Armor Mastery, az nem az. Jövök. Támadás. Rick, we've got things covered here. Grab some backup. Thanks. Oké, akkor megyünk tovább. Azt mondták, hogy ők el vannak itt. Another alarm. Up the gate. Come on. Azaz. This is it. They can't break through. Az anyád picsáját azt. Úgy is van. Egy, kettő, három. Bám! Na mi van, Rigó? Úgy is van. Ezeket nagyon csinálni összevertem. Egy, kettő. Nagyon már hílelni se kell, úgy látszik. Persze néha azért kell, de... Ez elég szigorú. Jövök. Esélyük nincs, bazd meg! Thanks for having my back. You took more than your share. Na mi van? Hozzáfértek az Antanelméhez, nem mondod. Evil. A strange calling in the blight. Something to look into. Yes. Valamit megérzett. But that's what we do. And today we won. Várjál, ne, itt valami nem jó. He's right. Take that with you. When the next thing comes, we'll handle that too. Visszavertük a támadást a blindból, de valami hang megérintett az Antoine-t. És az ott a terület az még ott kemény. Aha. It's in here too. You're sure? It's faint, but yes. Is something wrong? Yeah, but first you deserve some thanks. Lavendale is safe. They still need our protection, of course. But we won this fight together. Az igaz, de ez nem elég. Made this happen. Ez nem elég.
It's a start, but it's not enough. Antoine, you said you sensed something evil. The Blight always feels evil, but yes, this was different. Ez valami most más volt. The Blight's song wasn't just strange. At first I heard the gods, but now... Először az isteneket hallottad, de most teljesen mást. Várjál, még végén kiderül, hogy nem csak az istenekbe zárul a game. And it's here, in the wetlands. It pulses. Weird. Pulling somewhere dark. Aha. It sounds... I don't know. Pleased? What does that mean? We don't know yet. Boss fight lesz, remélem. Likely nothing good. You have a dangerous task ahead. So you need to search a deadly wilderness for something even deadlier. What? Yes. Exploring Arlethan is similar? More than we like. So what's next? We need more time to study what the new song means and where it leads. Nem jó ötlet. And you can't listen to it all the time. We don't know what it is. FK, But yes, we have many different tests to run. Remember to visit Rook. We'll have results eventually. Until then, stay safe. Elkezdnek vizsgálódni, és ne felejtsük el néha majd benézni. Aha. Ez nem lesz jó vége. Antoine, what's on your mind? It's like there's a pattern in the Blight, and no pattern at all. Jó lett volna, hogyha továbbadják itt a küldiket, mert ez, na itt, várj, itt van küldetés még kint, úgyhogy ez még jó lehet. Viszont itt vannak még chestek, lehet, hogy most a küldetés ahhoz nyit, mindjárt megnézzük. Néha benézek a kereskedőhöz, hát ad valami új upgrade-et. Jó, nem adott egyelőre, minden egyes ilyen quest változásnál mindig van valami más. Oké. Van még egy küldetés, ezt meg is csinálom. Rook, I'm Sawyer. Watch your back out there. What's going on? Mercenaries. They're taking advantage of the Blight and looting what was left behind. They attack wardens on sight even as we're fighting all this. A scout saw torches headed towards the redoubt. If they manage to break into the cauldron, there's dangerous relics out there and blighted weapons. Zsoldosok beálltak ezek meg elé a evilök mellé. Can't let that happen. If I can stop them, I will. We'd be in your debt, more than we already are. A zsoldosok ellenőrzítottak a Blight miatt, vagy mi? Ezt megcsinálom. Defeat Mercenary Groups. 3 csapatot kell defeatelni. 3 csapat. Aha, és itt is vannak. A hülye range-eteket nem annyira csipázom.
Nem tudom, miből healelem vissza magamat. De folyamatosan healelem vissza magamat. Nem kell potion most már semmi. Csak hogyha nagyon nagy a baj, akkor. Új terület megnyílt, ez az. Szia, Fury! Azt a rohadt életbe, akkora damage-ek vannak már. Jaj, vízbe nem menjünk bele. Brutál! Alright, just tell me what you're thinking. At the chantry. Egy, kettő, három. Bám! Megérdemelted, szaros! Na most viszont már kell a heal. Ez azért már nem piskolta, az a gyerek. Egy, kettő, három, bám! Alright, just tell me what you're thinking. At the chantry. A jó kis kétkezes felszével. Best. Csillog-villog minden. Most! Csá, megjöttem. Egy, kettő, három. Jó, most kaptam én is, nem tagadom. Egy, kettő. Bám! Az komoly. There's no playing with blood magic. I know, but he's family. I'll deal with it. All right. Na, itt a három csoport elvileg. Zsoldosok. Light's distracting them. Mercenaries. We got the last warden. What? Az mi? Warden Sawyer was right. They're after whatever they can steal, and they're willing to kill for it. If there's gold to be made, it's enough of an excuse.
We'll put a stop to it. Na nézzük merre, ott is vannak lent, meg itt vannak még fent. Itt vannak-e? Mágus nem maradhat életbe. Na most viszont kaptam azért. Ezért kéne resist amúgy, ezért is. Ja, a tűz az fáj. Oké, megvan 2 zsoldos csapat, még kell 1. Take whatever you find. Already on it. No witnesses. Take whatever's on. More profit works for me. Nem kaptak steggert se. Armadékok. Azok mennek a vízbe befele. Mondtam. Uram. That's it for the mercenaries. Then we got our target. Ennyit is oldosokról. We should tell Warden Sawyer. Killed. These aren't darkspawn wounds. No. Human hands did this. The mercenaries. Ez csúnya volt. Akárhogy is nézzük. Please, take a look. Jó, de semmi nincs, ami olyan, ami kéne. Mehetünk tovább. When you sense the darkspawn, how do you tell if they're close or far? Darkspawn. Follow me and don't recall the bones beneath the creek. Sawyer, the mercenaries you mentioned. We stopped them.
Thank the Maker. Ennyi. Anything they took from the locals, we'll see returned. As for what belongs to the Wardens, some of that may be better destroyed. We'll see to that too. Na, kész a küldi. Grave Warden Strength növekedett. Lords of Fortune Strength is növekedett? Ez hogy? Mondjuk az nem baj. Jó, elméletileg szerintem itt ez a terület most egyelőre megint clear. Ja, mehetünk tovább. Is Martin staying here? In Lavender. Back again. Jó, itt nincs új. Mehetünk. Na, nézzük, azt mondja, hogy Word. És ahol láttam, hol van még quest? Itt is van egy új küldetés. Itt nincs, viszont ezekkel nem sokára meg lesz a max reputációm, az mondjuk... Megyünk is oda, hát ha tudok eladni valamit. Csak már ezeknél van mind a két fegyver, amit fel kell húzzak a Rage buildhez. És még küldetés is van ide, ha jól látom, hadd nézzem, kinek küldetése ez. Speak Strife, azt mondja story, ez a story. Ja, ez a fő küldi lesz. Ezt meg egyelőre nem csináljuk. Bits and bobs for just the right price. Áj, basszus, nem elég. Kellene még pár dolog. Francba. $815-ös healing. Ez is ad rage regenerációt. Time dilation, az mi a szar? Ezt addig nem mutatja, mindegy. Na, ide még úgyis jövök vissza. Na, visszamegyünk a főtáborba, és akkor itt még elkezdem a mellékküldiket csinálgatni. Mindjárt ránézek arra, hogy ó, itt is van egy küldi, meg itt is. Ez 4 küldetés. Fasza. Ezekkel meg beszélgetni kell. Na, kezdjük a nekromantának a küldiét. Hi, Emmerich. You've got a guest. Ah, Rook. You remember the Hand of Glory? Hard to forget. You figure out what those Venatori who broke into the necropolis were doing with it? The Hand is how they broke in. The simpler undead are blind to its bearer when its tapers are lit. Sadly, only a death mage could have provided them with this forbidden necromancy. If they're helping the Venatori, that has to stop. Agreed. I've made some inquiries. This man is one of the Death Mage's victims. If he knows where this rogue necromancer is hiding, my corpse whispering will give us the answer. Oké, szóval beszélünk egy hullával, mert tudni fogja a választ, és hogyan. That's a bad way to die. The other Watchers are attempting to find his family, at the least. I must warn you, it will be harder to coax answers from this poor man than from the dead I spoke to in the necropolis. Let flame rekindle your sight. Let breath and light rise again. Who did this to you? Eyes hidden, dust and
Give us a name. They come for this one. Értem, jönnek. Oké, kik? The spirits shriek. They come. A name? Blackthorn. Blackthorn. Ez jó név, ezt a Warcraftban is használták. Return to your rest. You've got so much control. Azt mondja. No one should die this way. We have got a target. Good. Senkinek se kellene így meghalnia. Legyen az. We've got to stop this. Whoever killed him wasn't gentle. Wondrous and nem volt könyörületes, aki megölt az embert. Did that name you said mean anything? Blackthorn Manor is an abandoned country house outside Navarra City. Our victim mentioned spirits. If they've also fallen prey to forbidden magic, they'll need our help as well. Let's depart for Blackthorn when you're ready. I'd like to speak to the necromancer behind all this. Jó, akkor őt magunkkal kell vinni mindenképpen. A timeslot nagyon nem használtam már így az előzőkön, mert annyira megerősödtem, hogy már nagyon nem is volt rá szükség. Úgyhogy viszem a rugót, mert a heal az meg azért kell, hogyha mégiscsak úgy van, hogy kapok egy nagyobbat, mivel rezisztem az gatya. Az nem árt, hogyha van healer. Oké, mehetünk a Blackthornba, viszont még annyit csinálok előtte, hogy meg akarom nézni. Kaptam valami új kalapács skint. Hol is van? Ez az-e? Bazd, mi az? Az elég szóra hal. Elég jól néz ki. Nagy böszmű vadállat kalapács. Vannak amúgy nagyon fasz a skinjei a játéknak. Én a kalapáccsal fogok menni, ahhoz keresek majd valami skint. De ez is nagyon jól néz ki, lehet, hogy majd ez lesz a skinem. Ez is zoral, csak kicsit olyan kopottas. Hoppá, vannak itt új páncél, ezek kis cuccok is. Aha. Hát inkább ilyen ruhapáncélok ezek. Nagyon kevés ezért sikerült kilokkolni egyelőre nehéz páncélszkin, mert látom, hogy itt még vannak. Tök érdekes ez is. A sapkából nincs újabb. Oké, mehetünk. Erre voltam kíváncsi. Na nézzük, azt mondja, hogy World Map, és akkor a Nevarába kéne menni. Nevarában nem is voltam még, nem? Ja, dehogy nem, mert az ugye a nekropoliszos. Szerintem. Kimegyek a Crossroadon, most kíváncsi vagyok. Mindenképp őt fogjuk vinni, meg akkor elviszem a Lucaniszt így. Most kíváncsi vagyok, hogy melyik kapunk kell átmenni. Most Necropolison belül nyílt ez meg, vagy kívül. The voices again. But surely the knowledge you gain. My champions offer themselves willingly. More works of precision laid low before finding their full potential. You will have new subjects in recompense, whatever you wish.
Rook's companions seek to fight as one. Combining their traits into a single form would be edifying. Inspired. Consider it done. Ignore them. We're taking these bastards down before they ever get the chance. Ezt az ajtót is mikor tudom kinyitni, azt várom. Onward, dweller. Onward, dweller. Onboard. Na nézzük. On board. As a spirit mage, Emerald, you must sense spite. I'm sorry that you two came together under such unjust circumstances. És itt körbe tudok nézni gyors izékért, cuccokért. Az is jó, hogy ide jöttem. This close, yes. I am so sorry. Hát, hogy találok még itt is valami jót. Mik ezek? Dragon Egg. Ezeket felvásárolom, mert ez kell a fejlődésemhez. Hűt, ilyen sok van ebből. Ez mi? Magical Relic. Restoration. Sok damage-es cucc, primeres cucc nem kellenek. Jó, az összes mementót felvette. Ó, permanently boost resistance by 1%. Ez jöhet is. Mondjuk azt nem tudom, hogy az ilyenkor hogy adódik hozzá, de mindjárt megnézem, hogy ja, automatikusan. Ja, automatikusan hozzáadódik, úgy látszik. Jó van. Menő. Na ugye erre vagyok kíváncsi, erre a zónára, hogy ezt mikor lehet kinyitni. Radeon, hello, mi újság van? És be kéne már jönni, csak nem tudom, hogy nyílik ki ez a rohadt ajtó. Itt lenne az utolsó olyan champion, akit le kéne verni. Erre várok már egy ideje, hogy ide be tudjak jönni. Ez biztos, hogy valami küldi lesz még hozzá nagy, mert ez a harmadik essence annak az ajtónak, amiből a kettőt már megszereztem, és ezek valami nagy démonok. Negyedik rész, hát jó hosszúak, bocs érte, de nagyon hosszú a game, de viszont élvezem. És hogy tetszik eddig, Radeon, mesélj? Kitaláltam olyan ultimate buildet, csak már azt várom, hogy már lépjünk előre benne, mert már tegnap óta arra várok. Már összeállt minden fejbe, már talent is, csak... Mondjuk így is erős vagyok, csak kb. Elég brutális lesz, na. Úgy látszik, hogy ez egy külön helyszín, úgyhogy jobb is, hogy ide jöttem, mert ez most nyílt meg. Aha, Blackthorn Manor. Blackthorn Manor. Let's hope that necromancer working with the Venatori is around. There's a malaise amongst the spirits here.
Some form of confinement. This must be the place. Right. So, why do we bring that? Oh, it's essential we have the Hand of Glory. I was trust you on that, azt mondja, adapt it. I'm just grateful you know what to do with it. It's a fascinating piece. The magic laid upon a Hand of Glory is complex. Whoever killed its donor left their mark. So it'll lead us to whoever cut it off? Precisely. Most likely the necromancer who's been helping the Venatori. It would have taken extraordinary skill to layer the involutions on this artifact. What a waste of talent. Azt mondja, hogy concentrate on why we are here. Koncentráljon, miért itt vagyunk. Emmerich, focus. I am. I only think it's worth considering the complexity of the forbidden necromancy can twist spirits. We must find this death mage and stop whatever they've done to them. Halálmágus. Komoly a helyszín. Hoppá, itt van valami nyitható rész. Here lies Lord Stoddard, Ludlow Blackthorn, Last of Line. Aha, ez egy kripta. Ide van eltemetve egyik ilyen Blackthorn, ős Blackthorn. Jó lett a game, nagyon tetszik arcrendszer, a buildek, tetszik a világ. Ja, nekem is. Ja, hát teljesen más egyébként, az tény, de hát hogyha megnézed pont a Dragon Age az, amelyik mindegyik résszel folyamatosan változott. Az 1-hez képest a 2 az teljesen más volt, a 2-höz képest ugye a 3 az hasonló, de az Inquisition az megint egy nagy változtatás volt. Folyamatosan változik szerintem a játék. Le lehet menni a kriptába, mindjárt lemegyek, megnézzük, mert valószínűleg itt nem lehet bemenni, azért lehet a kriptán keresztül menni. Ja, tévedtem. Ez egy rohadt nagy manor. Jó, először megcsináljuk a questet, azt utána lemegyünk a kriptába is, kíváncsi vagyok. Ez nem lesz kis hely, már látom. Ez ilyen elvarázsolt manor. És itt fel lehet menni majd, de jó. These sigils, they can't be. Kicsit Undercity-re emlékeztet. Halványan. Necromantic evocation with an inversion in the higher seals. Our rogue necromancer has hidden something terrible behind this door. Can you open it? The door's seals are drawing on magic elsewhere in the map. Have you noticed anything strange about the Fade itself here? It's like places in Arlathan where the old elves did a lot of magic. The spirits press closer than they should.
Átnézek meg a másik oldalára is, mielőtt tovább megyek itt. Volt itt még egy oldal. Hát ez így elég komoly. Szeretem azt a stílust is, ezt is kicsit örülök is, hogy... Ja, hát igen, én is így vagyok. Hát a változás az néha jó, néha nem. Most ebben szerintem jó. Spite asked if those self-lighting candles are good to eat. Hát itt most el fogok bóklászni szerintem. Na, ez itt micsoda? No. What have they done? This looks bad. Sacrifices, both spirit and human. And demons. Nem tudok kimenni innen. Váj, az 8000 volt. Now what? I must free the spirit bound here. Someone's been harvesting their terror. Their souls! How dare they? What are they Come, I can sense another spirit trapped here in the mansion. Oké, leengedtem mint egy shortcutot. Tetszik ez a game nagyon. Itt még elhagytam egy részt, ezt megnézem. Ha jól láttam, itt mintha lett volna még valami. Ja igen, ez az itt erre fel. Hogy itt mi a helyzet. Jó nagy ez a manor. No one lives here anymore. Mi a szar? No one knows why the Blackthorns abandoned their manor. Rumor hinted at a family tragedy. A perfect spot for our wayward necromancer to work unnoticed. Elborult egy hely. Na most csak látnom kéne, hogy merre lehet menni. Úgy látszik, hogy itt nincs nagy láda. Viszont itt lehet, hogy ide kéne felmászni, hadd nézzem. Aha, ez lesz a lényeg. Valószínűleg.
A rugókori nagyon adja, bár én amúgy is az a beállítottságú vagyok, azt jól láttam, hogy a lila csík megtelik az ellenfeleknél, akkor van ellenyomása. Hát nem is kivégzés, ilyen takedown van. Mondhatjuk kivégzések, de ilyen takedown, igen, az a posture-jük. Az, ha betelik, akkor lehet rájuk ilyen plusz, hát az egy külön típusú damage ugye, a takedown. És ez elég nagy, ilyen fix krites damage az. Meg hát ugye a takedownra is vannak különböző bónuszok. A pillanat, mert itt szerintem még van valami. Ja, úgyhogy van egy-két ilyen dolog. Minden helyet átnézek, mert ugye nagyon értékes lootok vannak. Na a francba nem ezt keresem. Na mindegy. Fél élete van, meg mások kevés a HP. Ja, hát úgy persze, igen, mert hogyha úgy sikerül megkapnod az egy stagger lényegében, ugyanígy van a többi játékban is, hogy ha annyi HP marad, hogy kivégzés, akkor más lesz az animáció rá, de egyébként az egy stagger damage. Szia Gaben, kellemes délutánt. Kösz, mi újság? Hát rohadt menő az a hely, baszki. Nem lehet ide leugrani? Nem. Ó, vérjál, mi ez itt, haló? Jó az a manor. Itt volt talán a telep és telep előtt is, de sok itt van a dolog. Ja, de nézegetted? Elég durva az a game. Jó van, okés. Amúgy jó vagy? Mi újság? Minden rendben? Van egy láda bent. Aha, ide valahogy be lehet szerintem jutni még, de nem biztos, csak sejtelmem van róla. Összetett ez a manor. Nincs itt egy ajtó. Hallott, kitaláltam olyan buildet, basszus. Feltöltötte? Hát ez kell is egyébként, az a legjobb, amikor az ember fel tud kicsit töltődni, meg ki tud kapcsolódnia. Most járkálok kicsit itt, mert arra kéne rájöjjek, hogy ide hogyan lehet bejutni, de nem tudom. Nem tudom, hogy lehet ide bejutni, mindegy, majd ide visszajövök még.
Ja, várjatok, lehet, hogy itt. There's a fight ahead. Az... Milyen buildem lesz? Rage buildem lesz, majd csak arra várok, hogy még az összes item felfejlődjön hozzá. Hát kb. 3-szor ekkora damage-em lesz, mint most, ami van. Így durván, hogy számolgattam. Szóval biztos, hogy overpower. Lehet, hogy csinálok egy build videót, ha összeállt a netre, mert soha nem csináltam, viszont ebből megéri. That note hints at the root of the tragedy that befell this place. Quis est ista qui uenet? An old invocation and dangerous. Igen. Egy kóp még basszóbbá tenni. Hát ja, csak ugye az összes Dragon Age single player, mert így is el lehet törni a gémet. Nightmare-en is könnyű már. Érted? Nem beszélve akkor arról, hogy milyen könnyű lenne izén mondjuk duóba játszani ezt. Meg úgyis van a mechanikája kialakítva, hogy ezt nem tudod duóba játszani, mert ugye followerek vannak. Feels like there's eyes on us. This section of the house seems displeased to host new guests. Perhaps we've discovered a hint of what drove away the Blackthorns. De az biztos, hogy jó ki van találva. Hát jövőre is lesz idő, persze. Na, a bal oldalt bejártam egyelőre, amennyire tudtam, mehetünk vissza ide, amit kinyitottam. Le a pincébe. Oda kell majd bemennem, ide még felnézek. Ó, hello! What? Az szép volt, uram. Nem így terveztem ezt a leugrást, de mindegy, most már így jött ki. Mennyi ajtó van itt, emberek? De most ugye megint az a kérdés, hogy honnan jöttem? Hol tartok? Merre vagyok? Labirintus, elveszítettem a fonalat. Na, várjatok, azt mondja, hogy ugye erre kellett menni, ez az, itt le. Húha. Úgy, jó, először megcsináljuk a küldit itt. Another victim. We've got demons again.
Gyerünk, gyerünk. What's wrong? Someone's been stealing the life, the essence of people who knew they were facing death. The effects persist. But the door we saw earlier should be unsealed. Hope that necromancer we're after is behind it. Jó, mindjárt mehetünk tovább, itt ezt a részt, ezt még bejárom. Lehet ugrabugrálni. Ne essek le. Ah, itt egy láda. Oké, nagyon jó. Light armor. Hát ez annyira nem fontos nekem, de azért jó, hogy megvan. Ó, itt egy portál, hello. Someone's torn a path into the fade. Ooh, it's fade. imperative we find and stop this necromancer from keeping the fade open. Nem mondod. A szalász ki tud jönni akkor, ha nyitott egy nekromanta fade-be átjárót, az hogy? Mi ez a nekromanta? Jó erős lesz ez a nekromanta. Megnyitotta a fédet. Mi a szar ez? This necromancer we're after corrupted it. Fortunately, I can calm the poor things when they're in this state. Onwards. Hand of glory still points the way. Az komoly, itt vagyunk a fédbe. Beszarsz. Ide volt bebörtönözve ugye a két istenség. Micsoda? Treasure, try it down. Aha, itt... Hát itt megtalálok valamit, azt mondod? Ennyi? Ennél lejjebb nincs elvileg. Végén kiderül, hogy bele kell ugrani a ködbe. A manorba hány izé van összesen? Ugye ezt kéne megnéznem. Az a baj, így nem írja ki. Buzz. Buzz-like ír. Nem írja ki. Into the pain as soldiers and a rage demon. The way a rage demon, remek. A rage demonokat nem szeretjük. Bár ahogy látom már ez is mindegy nagyjából. Ennyi volt a Rage Demon. Régen állt, megkínzott. Legendary materiál. Most mióta megvan ugye ebbe a Slayer buildbe, ment Slayer ágba, ez a 3-as charge, ez nagyon erős. Ott lesz egy láda. Trükkös, trükkös, trükkös. Trükkös itt a rendszer eléggé, ahogy látom.
Heavy plate. Aha, de ez trükkös nagyon itt. Könyvtár van a feje tetejére állítva, vagy nem is tudom, ez itt most mi a tosz. Toszom. Fel lehet oda vajon kapaszkodni? Nem? Bazzeg, oké. Még sikerült visszarántanom épp, hogy... Thinking visitors, the crypt help guard help work fine. Micsoda? Help. Biztos. Mert alapjáraton így kellett volna ide átjönni, mindegy, én fentről megoldottam ezt. Mindig máshogy használom az utakat, mint ahogy egyébként az meg van tervezve. Én már rájöttem. Ne kérdezzétek, ez miért van, nem tudom. Down there, more victims. I don't see that rogue necromancy. Az mekkora ez a hely? I suspect they're nearby. Let's inspect their handiwork. Igen, Radeon, már elkezdtem eltörni a játékot totálba. Jaj! Megjöttünk, itt lesz majd a nekromanta. Itt a nekromanta. Late as always, Professor. Ezen kosz. Mi ez? Ismerik egymást? But what else would one expect from Navarra's most eminent meddler? Johanna Hesenkos. You've met? Oh, the Professor and I have known each other for ages. Szerintem a tanítványa. But only one of us realized the Watchers are no place for a mage with ambition. Big talk. Rook's correct. There'll be no more victims. Trying to impress your new friend, are we? No. The stone knife in that lantern can permanently tear open the Fade here. Correct. Only the foolhardy would shed blood near it in this state. So, let the Watchers mourn your pathetic death in the Fade, Emmerich Volkaren. Those that are left after my return. No. What is she planning? Emmerich? Jaj. We okay to fight? Yes. Put the lantern away with Jól! Az anyádat. What has it cost do to that spirit? I'll try freeing it, Easy. but I fear the worst. Én már a Holy Crusader titulusban vagyok lassan.
The spirit, its essence, is Johanna's trapped it in her lantern. Then let's find her. Menő nagyon ez a hely, tetszik. Között nézelődök, de There's no way out. What do we do now? The fade always provides a way forward. We only van már nagyobb is néha. Let's get looking. Meg lesz, ennél háromszor nagyobb lesz majd, ahogy terveztem a buildet. Ó, hát te. Candle. This wasn't here before. Now, let me think. We're in a receptive eddy of the fade, and since Johanna's spirit summoning has already focused its mana, do you recall the ritual we performed in the Grand Necropolis? Concentrate on that memory. You mean when we were lighting candles? Find some more, and we can use them to leave this place. Oké. Gyertyákat kell gyújtani. Nézzük. Meg is van. Here's that last candle. Excellent. Place them on the pedestals if you would. Megvannak a gyertyák. We drift upon the echoes of the... Let them form a new configuration. And with that... Egy csontváz híd. Let's get back to the real world. We must find Johanna once we're out of here. This rift in the fade will Sapka, ez annyira nem érdekel. Marha jó mob design. Egyébként le a kalappa. 100%. You insufferable nuisances! How did you get out so quickly? Where's Hezekiah's voice coming from? The hand of glory resonates. It's pointing to the main hall. Let's go. Main hallba, okay. I can feel Johanna summoning hostile spirits. That portal into the fade won't close until we defeat them. But we still can't attack Hezekiah herself while she's holding that lantern. The entire countryside would be torn apart in a melt. Megjöttünk. So you crawled your way out of the fade? It's not difficult for those who treat spirits better than tools to an end, Johanna. Sentimental drivel. You may have stopped my work here, but Navarra City will know its new ruler. Aha. Look, that lantern's dangerous. Why don't we talk about this? Dangerous to those who fail to realize what can be done with it! Though the professor clearly avoided mentioning his old colleague in exile. We made every attempt to bring you to reason. I gave you every chance to join me instead of whining endlessly about your mortality. But I must thank you for returning something dear to me. Lovely to have my hand back. Ja. Tehát ez az ő keze, remek. I'd exchanged it with the Venatori for some favors after entering this condition. Blightos. What have you done? What you never had the courage to. Na, ott a újabb boss fight. Rage Demon, az hát. Jó, először megpróbálom leverni a dögjeit.
10.000, csókolom. Maguk jól vannak? A rohadt életbe. Nem így akartam. Rohadjál már meg! Messze! Messze! Csá! Komolyan azt gondolta, hogy meg tud sebezni. We were successful. Johanna's magic no longer changed the spirits, and the fade is still. Great. Okay. But let's talk back at the lighthouse. Komolyan egy pillanatig is felmerült benne, hogy bántani tud. At least we freed those spirits from their suffering. Shall we depart? Várjál, még nem megyünk sehova. Körülnézek még, mert itt még volt hely. Ja, várjál, itt már nem fogunk tudni visszamenni. Akkor viszont megyünk előre. Jó, akkor ennyi. Egy kézzel, nem lehet. Let's get back to the lighthouse. Gladly. Amikor aktiválódik egyszerre a Flaming Weapon meg a Enchanted Damage, akkor az harap. Remember how I said we should talk? Indeed. Johanna Hezenkos was a watcher. She was banished for embracing the darker paths of our art. Száműzték ezt a nőt, mert sötét útra lépett. If it leads to power, recognition, or both. Sounded like you knew her before all that. We were friends once. Barátok voltak egyszer, szerintem többek voltak, nem? I guess it was a shock to see her back there then. An unexpected reunion. It wasn't always like this. Szia Logan, hello. Brilliant. And we got on so well as students. We partnered on papers, rituals, research. Yet even then, Johanna considered the Watcher's oaths quaint. This isn't the first time we've crossed paths since she was exiled, but now I fear she's turned herself partly undead. Even after what she's done, I feel a little bad for her. Well, undeath is always a disadvantage. Minek olvasol annyit? But yes, you saw Johanna's lantern of unwilling souls. A necromancer could create monstrous undead with that much stolen life. Hezenkos was yelling a lot about conquering Navarra City. We must stop her, Rook. Thank you, Manfred. Quite right. The Order's knowledge will see us through. Én nem olvasok, én inkább csak játszok. A játékból olvasok. Hezenkos had been stopped. For now. But she had big plans for Navarra. City conquering, new ruler plans. And while she had some regrets about long-lost friendships, she knew her greatest invention was going to bring down the house.
3000 XP, nagyon jó, nagyon jó. Ez az, nagyon fasza. Na, mindjárt. Ó, 42-es lettem, és nem sokára 43-as. Hát itt most megindult nagyon felfele. Szerintem ma meg lesz az 50 is akár. Na nézzük a következő questet rögtön. Azt mondja, megyünk át akkor a társhoz, és akkor neki is csinálom azonnal a questet, kérdés nélkül, nem állunk meg. Holnap patch. Hey. Attól félek, holnapig lenerfelik azt a bűtöt, amit össze akarok rakni. Veiljumper sent word. She's in Arlathan Forest. Destroyed a village and turned it into her new lair. I've got the location from the Veiljumpers. We can go whenever you want. Jöhet a következő küldetés, ami hova visz minket? Ide föl. Ó, király! Arlathanba megyünk vissza, annak örülök. Mindenképpen visszük a társmerőkkel, Nani fog meg akkor a Lucaniszt visszük. They've got the relic vaults squared away well enough. If you're in the market for instruments of dismemberment, just so happens I can help. Meg... Nincs még meg. Megvan! Ez az! Rank 4, yes! Nem mondod, hogy nincs több update azokra a fegyverekre, ami nekem kell. Az mondjuk pofátlanság, haver. Nem már! Mindegy, ezt megveszem. Ezt megvesszük. Come back anytime. Oké, nézzük, hogy hova kell menni. Ide fel, oké, szuper. De hülye vagyok, mert nem tudom, miért a másik izéhez mentem. Toronyhoz, itt van még egy torony. Közelebb van. Aha, és új helyet nyitunk meg megint. Cool. Cool. All right. The dragon's a fang scorcher that attacked villages. We're close to her lair. This shouldn't be too bad, right? We Dragon. fought 2 dragons at once in Hosberg. The dragons we fought in Hosberg were being ordered around by the gods. They were attack dogs. This is a wolf, a big wolf, fighting in her own territory. Sárkányharc lesz. Be ready. This is your first real dragon fight. Ez lesz az első valós sárkányharcunk, mi? You said the dragon's a fang scorcher. What are they like? Fire breather, related to the Ferelden Tűzokádó sárkány. Think of her like the dragon version of a bobcat or a fox. It's a little larger than a bobcat. I mean, she's small and sneaky for a dragon. Attacks with fire from a distance to soften up her targets. And she's mean. Scorchers hold a grudge longer than my mother. You said she attacked villages. Are we dealing with another attack in a city like Treviso or Minrathous? No. Something got her to start hunting a ways off. Something like what? Dunno. Hoping we find out while we're here. But right now, focus on taking her down before she kills anyone else. Including us. All right. Let's slay a dragon. I'll make sure only it dies today, not us. Stay in the trees as long as you can. It's gonna get hot when she sees us. Jó, maradjunk a fal mögött, ameddig lehet, jó? Na nézzük.
Hey, Lucanus. I heard Antivan crows make themselves invisible to dragons by imitating the dragon's shadow. Who tells you these things? How would that even work? I thought maybe you spread out your capes like wings, so she thinks you're her shadow and ignores you. Tash, the Antivan crows only develop techniques for assassinations. Why would we learn techniques to fight dragons? Maybe someone hired you to assassinate one? Hang on. Something's off with that crap up ahead. Let's go up through there on the left instead. What's wrong? I don't know. The way that debris is placed, it doesn't look natural. Or like something a dragon would do. You're the expert. We'll follow your lead. Oké, meg kell itt oldanunk pár dolgot szerintem. You got questions? Would the answers make me feel better in any way? No. Then I have no questions. Death Stranding, én azt végigjátszottam, nem rossz játék. Ó, várjunk, ez mi? Jó, mehetünk is fel újra. Ja, a Death Stranding az jó, nagyon mély a sztoria egyébként annak a játéknak. Hunting call. Spooks prey, so they bolt out into the open. Well, let's not do that then. Aztán úgy játszottam még, hogy majdnem kimaxoltam a építkezéseket, mindent. Várjál, oda kéne felmenni, mi? Ja, értem, látom. Ja, így már érthető. Wait. Anton, here? No idea. But they were setting an ambush. They weren't counting on you. Come on. We can circle around. Hit them where they're not expecting us. Csomó gírt még erre, hát de batik így is nagyon sok van. Így is rengeteg van, hova? Mármint, hogy persze, én nem bánom, csak... Figyelj már, a Black Emporiumot nem tudod, hogy működik, Logan? Ott mikor resetelődik a loot? Mert láttam, te is játszottál a game-mel, és nem találtam sehol a Black Emporiumra választ. Csak azért, mert van egy chest, ami a buildemhez kéne, mert jelenleg ezt a damage-et meg tudnám háromszorozni, ami van, és kb. A sárkányt pillanatok alatt szét tudnám szedni. Csak kell hozzá az a chest, ami annál a frakciónál volt, annál a mágusosnál, ugye a Ducktownnál, amit nem választottam, és eltűnt a vendor. De azt mondják, hogy a Black Emporiumban elvileg be tudom húzni azokat az itemeket, amik így bukók. Csak kérdés, hogy mikor forog oda be.
Tom mean? They knew I'd come for the Easy. Fang Scorcher? I only came because she attacked villages. Maybe they baited it into attacking the villages somehow. To lure you out here. For the Dragon King, apparently. Stupid name. Let's look around. I need to know what's going on. Gillenane. Oké, nézzük át a területet, mert itt kell. Na, Antamnót. If we lure the other group to you, capture under and kill the others. Engem akarnak megölni. Vanguard's until captured Gillenane will reward us. Aha, Gillenane-nek dolgoznak. Oké. Fire breather to her arsenal. Micsoda? Well, for adding another fire breather to her arsenal of dragons. Hány sárkánya lehet? Várjatok, ez most jel, hogy még lesz bőven. Bastards! They're the ones who've been capturing dragons and blighting them. Turning them over to Gillenane in exchange for power. Van Black... Ja, akkor spoiler volt, bocs, csak én néztem az achievementjeidet, aztán úgy láttam, hogy előrébb jársz, mint én. Akkor viszont ne haragudjál, hogyha ez most spoiler volt. Csak az alapján néztem, hogy egy csomó achievemented megvan, én meg azt hittem, hogy előrébb tartasz nálam jóval. Várjál, hadd olvassam el, amit beírtál először. Riing, igen, térvesz és Shadow Master NPC-vel kövesd a küldeni, hogy... Ja, ez megvan nekem, a Black Emporium az megvan, csak azt nem tudom, hogy a loot mikor resetelődik. Alright, she knows we're here. That means quick beats quiet. Stay clear of the fire. It's like oil. It's on you and keeps burning. Okay. More on top. Ooh, yes. Milyen zene van már? Gyere! Sárkányemese! Ne menj már el, hülye vagy? Ne féljél, papától, itt van! Megjött! A rohadt szarházi. Kurva anyádat. Türellem, basz meg, amit csinál. Vissza tudom ütni? Bucira egyet! Úgy. Ügyes vagy. Na.
Drakón, gyere már vissza! Vissza lehet ütni, jó? Hogy úgy? Nem jön? Nyomod! Várjál, ne! Ezt nem lehet visszaütni. Ez piros. Gyere csak le! Gondoltam, hogy ez lett. 1, 2. Nem lehet rá charge-atakot tolni, mert... Elmegy, az a baj. Nem ott vagyok, itt amúgy. Szálljál már le, aranyom, mi van már? Értem, hogy félt, baszki, de hát nem kell ennyire félni tőle. Túléltem. Mindjárt összeesik, figyelj, mindjárt betelik a stagger. Jó picsán vertik, azaz. Az, figyeld! Na mi van? Szerintem kapta. Gyere. Én is. Jaj, várjál, mivel halok meg? A tűzbe, bazzeg! Közben a dotba fogyott a HP, most nézem. Tép. Hát a profizmus, ugye? Hatástalan ellenem. Sorry! A sárkány emesét azt most leverjük. Na jó, ez nem hatástalan, ez működik. Működni tud. Gyere! Jolán! Hova mész? Itt vagyok. Az hogy ért el? Elnézést. Ez most fájt. Te pot. Mindig a kombó beleüt a nyomorú.
rohadék. Nehogy elmenjen már! Aha. Szállj le! Szállj le! Szállj le! Nem erről volt szó, barátom. Beállökött rohadék. They're down. Na. Today, you're dragon slayers. Now let's see what she had in her lair. Probably that big building over there. Egy potit kellett elhasználnom. Nem, kettőt. Kettőt, mert ugye kétszer a tűzre nagyon értékeny vagyok sajnos, meg hát az összes ilyen elementára köz. De az nem baj igazából, mert a heal meg ezért van, ugye? Viszont körülnézek, mert itt szerintem kell, hogy legyen láda, vagy valami, nem? Köszi, köszi, köszi. Csak lesz itt valami láda utána. Szegény sárkány. Bezeg nemrég még nagyon pofán tudtak gyalulni egyébként, akkor még kevés volt a damage, de most már ez már jó. Ó, egy unique itemet is kapunk, ahogy látom. Társnak egy trinket. Remélem, hogy valamelyik fegyvernek az upgrade-jét most megkapom. Nem, ez új volt most. Ez egy fejes. Damage vs armor 100%. Charge attack apply standard vs enemies with armor. Standard. Hát érdekes, a fejsze az erősebb. Ez a... Nem is értem ezt. Ez nagyon gyenge ez a izé. Vagy ez egy kezes? Vagy mi a szar ez? Nem, bazeg, ez kétkezes fegyver, de hát ez bődületesen gyenge. Ne vicceljünk már, uram. Hát ez hülye vagy? Ez miért ilyen gyenge? Mindegy. Azt tetszett amúgy a map. Just tell me when you're ready. Persze, kész vagyok, menjünk. Let's head out now. Ez volt azt hiszem az 5. sárkány, amit levertem. You kept your cool in the middle of a dragon fight. Just another thing trying to kill me.
Bigger than most. Just as dead, though? When you were standing over the dragon, you said something. Chakra to Ebra. It's the same thing your mother told you. You struggle the way you are? You must struggle with what you are. It's what she told me when I was a kid. Still does. So I don't let the dragon out. Meaning your fire breath? It's not just about the fire. It's about how stuff makes me feel. What I do when I'm angry. You are in control. Nothing wrong with your anger. I've seen you angry. You're fine. No, I'm not. I can get this rage. Ja, Mass Effect I nappon, just have igen. to break something, and I can get stuck in arguments, needing things to be a certain way. The Antam Mass Effectnek a legeslegújabb részét nem breathing játszottam, azt fire hiszem. across the battlefield, killing anything in my way. I don't want to be that. You are in control here. I feel like you are allowed to feel things. Our terms is with you. Ja, az jó lesz. You never will be. This whole team is here to make sure that never happens. Yeah? Same as we do for Lacanis with Spite, or Harding with her stone powers. You are Canary. You have the discipline to use those feelings when they help you, and control them when they don't. I mean, we just killed a dragon thanks to you. How hard can anything else be after that? Yeah. I guess you're right. Think I'm ready to talk to my mother about who I really Azért am. azt hozzáteszem, hogy a sárkánynak elég nagy rezisztjei vannak. Még úgy is, hogy már leverem róla az armort meg a barriert, mert azokkal a kritekkel, amikkel a többi mobot ilyen 6-8 ezeres kritelem, a sárkány kapott 2000-et, szóval azért erős. Szia Lajos! Köszi szépen, kösz, kellemes délutánt! És a sárkánynak erős a bőre. Dragon King. Dragons wouldn't have kings. They'd have queens. Bár mondjuk ahhoz képest elég gyorsan bedarálódott. Had failed. The Fang Scorcher was dead. But the Dragon King was a patient hunter. All he needed was a little help from a trader in the Lords of Fortune to set a new trap. And the bait was sure to bring Tosh running. Dragon King is van. Ez nagyon jó volt ez a fight. Ez nagyon-nagyon jó volt ez a fight. Tetszett. 100% Discover. Ez nagyon fasza volt. Na, mehetünk vissza, folytatjuk tovább, megnézem közben, hogy van-e valami küldetés a többi helyen. Talán nincs. Itt lesz majd egy Trevisoba, úgyhogy Trevisoba majd megyünk. Trevisoba majd megyek, csak még egyelőre itt visszajövünk a Lighthouse-hoz, és ugye a bázison meccsem a többinek a dolgait. Hányas vagyok most? 42-es, 5 pontom van. Pontokat azért nem osztom egyébként, mert majd 50-en újra kell osztanom az egészet, meg még mindig várom azt a geart, amiből meg tudom csinálni már a buildet. Hamarosan már át akarok állni, csak ugye még mindig az kell, hogy ennek a fegyvernek fel kéne menni legendásba. Ennek várom az utolsó upgrade-jét, ez a rage-es fegyver. A mészsel lesz a gondban, mert ez lenne a damage dealer fegyverem, és ez még csak szarzöld, szóval kell hozzá kék, epic és legendás upgrade, 3 upgrade, és ez egy rohadt mocskos fegyvert vadászom az egész játékba folyamatosan, és egyszerűen nincs. Nem találom meg. Szóval bosszús vagyok. De úgy nagyon.
Nézzük a kompánia mit kapott. Mindenféle hülyeséget. Jó van. 2 skill pontot is kapott a 4-nyel. Akkor menjen a heal. Devrin. Mit kapott a Devrin? Battle Cry. Hűha, ennek ennyi izéje van. Társ az mit kapott? Ó, látom, a társ is kapott pár dolgot. Azt mondja Deflect. Created add egy stack to an effective affliction, nem? Legyen a Deflect, az jó. Effektív rádius 100%. Duration 50. Dragon's Roar. Ja, és akkor itt még van más is. Mit rakjunk még ki neki? Fortune Favor. Invulnerable-t ad. Az is jó egyébként. Buff karakter. Na. Nálunk bajban van az autóipar között, a leépítés csak ma 20 embernek mondtak fel lassan én is. Ne basszál ki! Komolyan. Hát nem tudom mi van egyébként itt. Hát Lajos kitartást, aztán hogyha úgy is történik, remélem, hogy minden rendben lesz. Mert azért ez, ja. Ennyire gáz van a izébe. Autó. Mondjuk az a baj, tudod, hogy azért évek óta felhalmozódott egy csomó autó. Azért az sajnos bekövetkezhetetlen, hogy néha így kicsit beállnak ezek a dolgok. Nem tudsz vele mit csinálni. Az a baj, hogy féktelen tömeggyártás van mindenből. De mindenből tényleg. Careful with that. But of course. It's the only lead I've got. My dear Davron, I'll be as careful with this cloth as if it were burial silk from the Storm Age. And this will be so instructive for Manfred. Ah, Rook, just in time. Need some help? Give it a minute. We'll see. That piece of cloth I tore off the Gloom Howler back at the Cauldron still has some of its blood on it. And now, through the application of necromancy, perfected by the Morn Watch through years of meticulous... Yeah, we're trying to figure out what the Gloom Howler is. Rather, discern its nature. How? By setting it on fire? Patience. To discern, one must sometimes destroy. Ah, yes, of course. How interesting. What is it? It says this was elven blood. This was a person. What? But it howls. A corrupted person. Not always a monster. And something else. Dirthsel. I'm unfamiliar with the meaning. An elven word. For covenant. Like a promise. Or a blood oath. I think I get it. An elf who took a vow. Then gets blighted. An elf who knew about griffins and Warden's secrets. Az komoly. Almost as if... It was a Warden. Hát, ja, ez is, igen.
Érdekes megközelítés. Haladunk a Matrix filmvilága felé. I know this is bad, but it means we have a lead. Yes, but one that points within. If Weishaupt knew about it, they never told me. Something else is going on here. I'll put out the word, call in favors, see who might know more. But thanks for your help, Emmerich. You, discerned well. My pleasure. És egyébként szabad kérdezni, hogy melyik autó... Mert jó, az autóipar persze, mert ugye több is van, hogy Audi, Mercedes, melyik régiónak vagy a... Persze nem muszáj ezt leírni. Pillanat, srácok, mindjárt jövök. Közben telefon van. Hello, itt vagyok. Ja, voltam. Na, itt is vagyok, bocsász. Bocsász. Na nézzük, mi a következő. Most kaptunk questet az ettől, nem ugye? Nem. Itt van még valami questem, new quest available. Jó, menjünk akkor erre. Szisztematikusan haladjunk. Audi, Mercedes, BMW, ahhoz tartozunk. Ja, mert ugye hozzám az Audi van közelebb, mert én Komárom mellett lakok, aztán Győr az itt van messze. Ugye Mercedes, ha jól tudom, az Kecskemét, ugye? Oké, nézzük. Ez hol van? Na ez micsoda? Ember hangja, igen. Ez milyen küldi? Hall of Valorba kell találkozni a társal. Lesz valami fight megint. Hall of Valor. Menjünk oda. Oké, társ. Meg a Lucanis. Ügyjük. Nothing but top shelf stuff over here. Ó, van rank-up, az jó. Ugye megnézem, hogy mik vannak. Szerintem egy teljesen más az oka, de nem akarok formot indítani. Ja, hát. Történnek nagyon érdekes dolgok, az biztos sajnos.
Ez micsoda? Ezek ez pajzs, ezt megveszem. Ez valami pajzskin volt, ha jól láttam, elég jól nézett ki. Storm Riders get really possessive about their hordes. She'll be tracking the scent of anything that got taken. Looks like they're talking about a dragon. Kataranda? Kataranda the Storm Rider. She's bad. She's real bad. Breathes lightning, like the Vincimer. The Vincimer was kind of friendly, though. Kataranda isn't. She is a bad dragon. Na, még egy sárkány. Kataranda néven. Autorádiót és esitőket gyártunk és aha. Itt valami sárkányfájt lesz elvileg. Want to take a look behind the waterfall? Sometimes there's treasure. Micsoda, azt mondta a csaj, nézzünk be a vizesés mögé, mert néha van ott kincs. Én benézek. Ne, ott nem tévedett. Nagyot nem tévedett. Menő. Hey, Lucanus, are there non-binary crows? Sure, lots of them. Do they still get capes? Of course. Why wouldn't they get capes? I don't know. Nothing here. Maybe in the wreckage nearby. Aha, itt van valami. Nézzük csak, ez micsoda? I'm on it. Ez mi? Nope again. Üzletok eldött a csaj. Itt is van egye. Stabilabbnak is kéne lennie, mert hiába kínáljatok térhódítása, abban is ugyanazok a hangszer. Hát igen, egyébként. És hát hála Istennek, pont, mert ezt izébe mondom, hogy ez nem szerencsés, de hogy az egész ország izére lett beállítva. Elektromos autógyártásra. Aztán, hogyha ennyire nem megy, akkor az ugye nyilván nem annyira jó. Kataranda threw that ship like a Looks like something took the treasure and buried it. Na várjál, mi történik itt? Elsőre megtaláltam véletlenül? Hát én már nem nagyon követem ezt az egészet, most ugye amit néztem fent a neten, ugye most kíváncsi voltam a elnök választására az USA-nak, de csak úgy
Nem azért, mert hogy ez nekem fontos, csak úgy kíváncsi voltam, mert ugye fejfej mellett haladtak egy darabig. Felmegyek akármilyen oldalra, és ugye azt látom, hogy nagyon sok fideszes, meg akik így oda tartoznak, hogy azok, mint hogyha valami istent választottak volna, hogy itt örjöngenek, hogy megválasztották, és nem tudom hova tenni, hogy de miért, mert úgy értve, hogy lehet, hogy én vagyok ostoba, de elvileg Amerika az nem itt a szomszédban, de egy teljesen másik kontinensen van, és ugye ott választottak új elnököt, hogy az nekünk miért jó. Mert hogy mibe fog változni itt bármi is, hogy ennyire örülnek annak az emberek, mert így kommentek alapján kérdezem csak, mert ugye nem teljesen értem ezt. Egy tök érdekes dolog, hogy így olyan furcsáltam, hogy mondom, mi van? Olyan cégeket külföldnek már nem is nekünk termelni, hiába várják a haszon. Necrotic damage az jó emberek ellen, vagy ez only halottak és szellemek ellen jó? Hát én szerintem pont ugye a Necroticra védelmet élveznek a izék, Logan. Hát amikor bedobod ezt a nézetet, és előtted van az ellenfél, akkor kiírogatja a státusz dolgait az eneminek. Az azt jelenti, hogy az ellenállását, a rezisztjét, az immunitását, ha van, viszont a weakness-t is kiírja, hogy mire érzékeny. Én például azért használok fizikálisat only, szinte csak és kizárólag, mert a fizikális az minden ellen jó, az a pure damage. Az elementált meg nehéz lefedni. Az élő halottak azok pont, hogy a Necroticra elvileg izések, rezisztanszosok. I flew off with the treasure. Crows often develop expensive tastes. Na most hova kell menni? Most meg fentre? Ja, igen, ide. Maybe if I offer it a coin, it'll give up the treasure? It's only fair. The crows do not work for free. Nope. Na, a többi helyre hogyan lehet eljutni? Nézzük. Remélem, ide is fel tudok mászni. Úgy néz ki, hogy fel. Nope. Nothing. This is all the treasure stolen from Cataranda. Let's get to the beach where I lured the Vincimer. Plenty of open space for a good fight. And be ready with poisons. The lightning dragons are more sensitive to poison than most. Na nézzük, mi van itt.
Most ide csaljuk a sárkányt, ez az, még egy sárkányharc. Everyone get ready. Bülyös picsába. Ne kaparjál már, ócska sárkány, már nyakon várlak. Rákapítottam a hülye fejére egyet. Hallod, nem lehet kombolt, ez a büdös mocskor. Nézd meg! Jó, hülye bohóc. Na végre. Egy kombó sikerült most már. És már megy is el. Idézni fogadnokat szerintem a kipre. Ja, a vízből ki kéne állni lehet. Ügyes vagy. Oké, ez nehezebb lett ez a sárkány, mint gondoltam.
Nem tudok vele harcolni. Ez már megint egy ilyen hülye ranged sárkány. Csak itt a szigeteken tudok járkálni. Jó, elmúlt a vízből. Hogy innen kezded? Jó van, paraszt. Oké, ügyes vagy, hülye paraszt. Na, még egy fázis király. Érdekes, hogy ez csak 35-ös sárkány. Bazd meg. Böcskaszerű. Remek. Kurva éles a nyelv. Na mi van? Bunkó! Oké, ügyes vagy. Meghalok szerintem. Eltűnhetne ez a áram a vízből, már nagyon fáj.
Főleg így. Add meg már a te édesanyádat. Ügyes vagy, faszapó sárkány. Más batnek nem tud. Kapargass az édesanyád, mint a kormi kutya, nagyon idegesítő már. Kapargassad. Mint egy hülye kutya úgy csinál, komolyan. Na végre. Hú, baszd. Nem, annyira undorító, hogy nem tudok rá normális kombót eltolni, mert össze-vissza kapargat. Az anyád! Spammelni kell csak az ability-ket, tök felesleges bármi más csinálni ebbe a gamebe. Feldűjtöm, amikor nem tudok kombózni, mert össze-vissza kapirgál. Jó, hát ugyanezt kell spammelnem, nekem is az kész. Na végre. Esélyt, hogy el tudok nyomni két kombót. We just took down Deathstorm the Stormrider. We are drinking for free tonight. There's some treasure caught in her skin. Pont úgy van beállítva egyébként a izéje, a delay ennek a karmonásnak, hogy két ütés után fixen nem tud eltolni a kombódat. Kicsit az olyan he. Köszi amúgy. Nem nehéz legyőzni, csak fú. Ki vagyok az ilyentől, minden játékban tesztek kombókat, mert ezek is úgy állítják be az összes mobot, hogy jó pofán verjenek, mire kiütnéd a kombót. Csak hogy... Mert azt mondom, még ha megkapnám a damage-et, de nem esnék el és kimenne a kombó, azt még azt mondom, az úgy jó lenne.
De azt, hogy fel is löknek, azzal nem tudok egyet érteni egy játékba se. Oké, nézzük. Itt nem lehet átmenni valahogy. Itt még mindig nem lehet átmenni. Jó, megyünk akkor vissza. Egyelőre ez itt megvan. Lighthouse. Azt nem tudom, hogy tényleg a kaparást azt lehet perizni szerinted? Azt látjátok, azt nem próbáltam meg. Hogy a kaparást lehet-e perizni, azt meg kell majd néznem, mert soha nem néztem meg. Mert nem látom, hogy milyen izére jelöli. Mert hogyha lehet perizni, akkor viszont úgy meg lehet kábítani a sárkányt egy időre. Majd azt a következő sárkánynál megnézem. Bár gyanítom, hogy minden támadás a piros neki, de majd kiderül. Ah, hello there. Hello there. Just admiring how carefully the fade is woven into this place, as cultivated as a palace garden. That's old elven stuff for you. Magic everywhere you look, and also where you don't. I do envy you, Rook. Really? Oh, consider all the secrets you must have uncovered in Arlathan with the Veil Jumpers. Not to mention traveling with Varric. The adventures you've already had. Tough of it that way. It can be tough. There's also a lot of fighting, bad weather, getting lost, and more fighting. I have been accused of being a romantic. That's romantic. Work was always my excuse not to travel. But now that I've joined you, I'm finally exploring outside Navarra's crypts. Ah, speaking of the necropolis. Yes? I've been meaning to ask how you'd like your body prepared in the event of your death. How did we jump to this? Why did we jump to this? It's just a bit of small talk. I don't even know where to start. Ah, he's finished the reagent. Please excuse us. Excellent work, Manfred. Jó, az ennyi. Azt mondja, hogy... Oké, van a Hardingnak, meg van a Nivinek vesztje. Menjünk a Hardingosra. Menjünk a Hardingosra, mert izé van. Onnan kell a fegyver upgrade arról a frakcióról. $500 pont kell a rank 9-re. Passza. Country art. I heard from Cal Shirak about the missing dwarves. Stalguard's one of them. I have to go help. They sent me maps of the area where the missing were last seen. It's a start. You're coming to help, right? I promised I would. I'm ready to go whenever you are. Let's not wait too long.
Na, ez küldi. Ez egy küldi. Meg kell találni valami elveszett törpöket. Menjünk. Ó! Underfells. The missing dwarves started their patrol here. If we retrace their steps, we'll figure out what happened to them. I hope. This way, and be on your guard. I don't know what we'll find here. Nothing we cannot handle. They were definitely here. This is good. We're headed in the right direction. Ott az egy titán, vagy mi volt az? Tök jól néz ki. Komárom környéki, aha. The entrance to the deep roads is through here. Let's go. Áj. Ez mi? Kásarok sign. Stone sign with direction. Left by Kásarok dwarf. Entrance into the deep roads. Aha, mély utakra. Oh. Merre dolgoztál itt egyébként? Környéken. I think there's a passage back here. Stand back. I'll move this rock aside. Nokiás voltál? Voltam én is nokiás. Megjöttünk, ja, voltam én is nokiás. De hát nem tudom attól, hogy mikor voltál, mert én 2004-től 2005-ig, utána Perlos, azt utána vissza Nokiában mérnökségre, aztán utána mentem el hivatásosnak. Nice place for an ambush. And it looks like the passage leads down. Undead? Why are there undead things here? Thousands have died in the deep roads. That's not what I asked. Bazzang, az fáj. Mibe sebződök ennyire? Mi a szarba sebződök ennyire? Looks dwarven. It might belong to one of the missing Kalsharok dwarves. Come on, let's... We should head this way. Harding? 2006 környékén. Aha, akkor én már Perlosban voltam, ja. Azt mondja, meddig 2009 után mentem vissza Nokiába, ha jól emlékszek. Rook, I think there's someone in there. Ez mi? Itt a tör. We've got you. You. It's you. Yes, it's me. Mikor gyártottam, aztán shipping, aztán rework. Ja, ezért voltál összerelő opera. Én SMD-s voltam Nokiába 2004-től 2005-ig. SMD-n voltam.
Can you tell us what happened? We were on patrol. Stalgard thought he heard something. Someone weeping, he said. He left to investigate. Never returned. Soon we all started to hear it. The weeping, the whispers. Something took me as I rested. A shadow tinged with red. The last thing I saw before suffocating darkness. Ja, egyeses voltam, aha. Aztán ugye ez akkor volt, mikor végeztem a suliba. 2005-ben viszont ugye átmentem a Perlosból technikusnak már, aztán utána ott nem is tudom én, 3,5 évet voltam, már nem emlékszek. Utána visszamentem a szoftvermérnökséges részre, az pont abban a csarnokban volt, ahol akkor te voltál. How did you survive in a rock? That's your question? Right now? That is a dwarven thing. Children of the stone? Our philosophers may have an answer, but I do not. Just rest. You're no longer in danger. Előfordulhat, igen. Still out there. But it's not after you anymore. I understand. May the ancestors be with you. We should keep going. I sense someone else close by. Be careful. Trust nothing you hear. Trust nothing you see. And thank you, Harding. Stay here. Szerintem láttalak én, csak így soha nem beszéltünk. De amúgy szerintem tudom. Azt hiszem tudom. Mert sokaknak nem volt rasztahaja. Melyik izébe voltál? Melyik váltásba? Lehetséges, igen. Hát azóta eltelt jó pár év. Bazzak, várjatok, ez mi? C-s voltál? Ja, abba kezdtél. Mining here. Hasn't been used in years, probably. There's lyrium all through these rocks. I'm not surprised people tried to get at it. Egyébként amikor én elkezdtem, akkor én is C-s voltam. Amikor először operátor voltam ott. Akkor én is C-s voltam kezdetén. Those scuff marks. It looks like someone was dragged. Az le van zárva. Váltanod kellett, az már mit jelent? Valami baj volt? Mondjuk a Nokia-ban volt elég sok baj. Megszűnt a D-műszak, azt akkor... Ja, tényleg valami rémlik, igen, mert annak idején 4 műszakkal ment. Újja, hát ez marha rég volt tényleg. Igen, mert ha jól emlékszek, utána ugye izébe ment először, ez a nappalos meg éjjeles, azt utána már 3 fele tagolták ezt az egészet, vagy hogy? Még az ősidők kezdetén.
There's someone close. I think I can feel them. Keep looking. Now, demons. Ez könnyen ment. 3-12 óra, 3 nap pihi, aztán lett a 3 műszak a végén. Igen. 22 évesen kezdtem ott dolgozni annó. Hát én ugye ezért voltam, várjál, mennyi? 18? Talán. Várjál, akkor te idősebb vagy tőlem? Én is, akkor egyidősek vagyunk. Abszolút. Dotokban nagyon sérülök, ez a baj. Szép, uram! Nem bírom a dotokat. A mágiát nem, abszolút nem tudom kivédeni. Okay. Let's look for a way to get there. Mágia damage-et azt nagyon nem tudom kivédeni sajnos, rohadt érzékeny rá a karakter. Ki lehetett kollégáid, akik
Szoftverfejlesztésekkel. Hát Baracskai Jani meg ezek. Menetrendre velük dolgoztam együtt. Gerebeni Zsolti. Há, jó srácok voltak, jó csapat volt egyébként. A Pocsai Krisztián volt a főnökünk egyébként. Egyik legjobb főnököm volt talán így a elmúlt 20 évben. 79-ben születtél? Hát te is fiatal ember vagy még akkor. Bazzik, mi ez a hely, hallod? Totál el vagyok tévedve, azt tudom hol vagyok. Á, itt a láda. Plate armor. Ez melyik plate armor? Ja, ez a rezistes, aha. Ó, király. Ja, a labirintus eléggé. Amúgy tetszik ez a game. Imádom ezt a dizájnt, nagyon jó lett. Ez miatt tetszik nagyon. Bazd meg. Ezt nem gondoltam még, amikor ezt ide lejöttem most szerintem, na mindegy. Mondjuk újból körbe menjek, azt annyi, igazából nem baj, csak... Azt hogy mindenki érzed magad, egyébként igen. Totál gyereknek? Amúgy én is, teljesen jó az így. Na, én se stresszelem túl nagyon ezeket a dolgokat, már korábban stresszesebb voltam szerintem. Ja, egyidősek vagyunk, igen. You're safe now. Riing, what's happening? It means we're on the right track. Stay here. You'll be safe. Hagyd ne kéne, persze. Én ezzel nem foglalkozom, erre szoktam mondani, hogy elkezdtem nagyon kizárni itt ezeket a negatív hullámokat. Oké, szépen türelmesen, ez az. Mágusoknál meg kell állnom azt, hogyha már megtanultam ezt a spell visszaverést, azt használom rájuk, mert azt szeretik. Jól néz ki ez a hely. Mondjuk ez a törpés hely, ez már a múltkori adásban is tetszett, amikor először bejöttem. A törpés helyek mindig jók minden játékban. Nem akarnak azok a nyomorult itemek esni, amik nekem kellenének, nem hiszem el. Locked. Darling, can you... Thanks, darling. That wasn't me, Rook. I didn't move that. What? What do you mean? I don't know what to tell you.
Csak ő neki nyílik ki a kő. Az azt jelenti. Az faszó, meghalunk, meghalunk. Az fasza, bazd meg. Meg is haltam, ennyi. Kibaszott mágia. De olyan helyre rakják őket fel. Instant egy hit elnek be ezek kb. 0 HP-ra lehúznak ezzel a szar ócska dottyukkal. Nézd meg, nézd! Bűdös faszarági. Ne viccelj már, uram! Nézd meg, mekkorát pikkel az a köcsög szar sebzés. Hallod, én is kurva nagy fasszal lennék fönnállva a szikla tetején, azt onnan dobálnám instant a fosjaimat. Egyébként, de komolyan, ami instant megöl, én is nagy fasszal lennék. Nehéz dolga van annak gyökér NPC-nek, nem? Büdös csicska. Nyomorék. Ez a faszarági egy felletés, bazd meg, amit leszpammeltek, haver. Nem igaz, Gats, komolyan. Szia, Immortál. Azt meg elmenekül. Nézd meg a férget. Oda nézz.
Kocok. Nem tudsz ott maradni, mert van körülötted a gyűrű. Oké, még a charge-ot nem mindig tudja megszakítani, az is már jó. Ebből beleszakítottam, elnézést, uram. Mekkora egy paraj. És elmegy. I think this is the last one. Kíváncsi lettem volna a tapasztalatokra, hogy mennyire játszható úgy, hogy képzeld, hogy animációk közben sebzést viszel be. Hogy érted? Vannak tipikusan olyan mobok a játékban, amik ugye, aminél például egy mágus előnyben van. Kontrollerre nem próbáltad a gémet? Nem próbáltam. De a kontrollerre hogy kapcsolódik a... Várják. Kontrollerre hogy kapcsolódik a... Mennyire játszható? Ja, hogy a kontrollerrel mennyire játszható? Biztos, hogy jól, mert alapvetően az ilyen játékok jobb a kontrollerrel. Csak ezt valahogy most egérbillentyűvel akartam játszani. Azt mondja, mi volt még? Hogy képzeled, hogy animáció közben sebzést viszel be? Ja, itt nem azzal van a izé, hanem néha túl van tolva a spammelés kicsit. Igazából nincs resistem semmire. Így a mágusok azok nagyon effektívek ellenem. Lace Harding, you should not have come. You needed help. We had to do something once we knew you were in danger. You are both fools, and I am forever grateful for it. What happened? The memory is clouded. I recall a cry in the shadows, and then nothing. Egyébként mi újság immortál, mesél valami jót. Hogy mint. Time lost meaning. There was a voice in my ears murmuring in despair. Jó sokáig tartom, hogy a game... nem, abszolút nem rossz, 60 euró ér nekem, ez most, ez egy év egyik legjobb ilyen felüdülése volt. We won't let it harm anyone else. This thing, whatever it is, must be stopped. Do you know what it was? A shade, a rot within the stone. And it's after me. The only way to stop it is to face it. Don't. It will consume you. You, mister, need to rest. I'll handle it. Farther in. That's where the Titan's heart is. That's where I have to go. That's where it ends. The Titan's heart? Are we... in an actual Titan? How do you... I just know. Benne vagyunk egy titánba, az szép. Whatever happens, we'll be right here with you. Thanks. All of you. I'm ready. Ma jelent meg, aha. Hát akkor most már releváns tettek jöhetnek.
red lyrium's usually blighted. This isn't that. It's just lyrium that's angry. Am I seeing things? Those crystals look like veins. Over there. The heart. That's where I have to go. Itt a titánnak a szíve. I don't understand. Tibi! Szia! Nagyon szépen köszi, Tibi! A brutális 4000 forintos támogatást. Köszönöm. Köszi. Kellemes délután neked is, és nagyon szépen köszi. Don't you look? They broke us into a million pieces, and this is all that's left. Titan Shield. Anger and pain. Hú, kösz szépen még egyszer. And my pain. You cast me out. You cast me out. I couldn't bear it. I'm sorry. I'm so sorry. They built their world on the wreckage of us. Vengeance is all we have. Run! Ez milyen fáj? What's with Harding? She'll bring the cabin down, or worse. We have to get to her. Oh, jó. Látod, már megint nullán vagyok a hülye dottól. Hoppá, ez egy 9000 volt. This has to stop. You'll kill us all. Don't you understand what they did? The elves ripped away our dreams so the earth would be still. Ez baj. They thrive while we lie, broken and forgotten. Ki kell még tartani? Meg édes. Az igen, uram, az igen. Visszakaptam én is. Nem tudom felcharge-olni ezt a retket. A rohadt életbe. Pedig a 3-as charge az nagyon erős lett most. I told you to run! We don't leave people behind! I remember all of it. Everything the Avenurus did to the Titans. And now the world will remember! Remember who you are, emlékezz ki vagy. Honor the Titan's anger.
Contains Titan shade by embracing her anger. Bazeg, mit mondjunk? You're Lace Harding! You're more than this rage! You believe that the world is beautiful, that people are good. Hold on to it! Hold on to who you are! You took everything from us. And you thought you won. But we're still here. We're different. But we're not gone. We will thrive in spite of you. Oké, ez így jó. Szóval azért van mágiája, mert egy titán shade, hogy töredéke benne van a csajba. Na, végre, hogyha nem szeretem meg azt a páncélt, amit akarok, akkor ez lesz a másodlagosom. That was intense. My mind's still clearing. Anyway, you ready to go? Ez komoly volt. Just a few more moments. Gyorsan meg kell néznem, hogy van-e itt még valami ezen a helyen. Elvileg szerintem clear. Elvileg más nincs. Ez jó, azt tetszett. Shall we get going? Let's get you home. Hű, baszki. Stalgard and the others are returning to Kalsharak to spread word of what happened. They'll need to be strong in the coming days. We all will. And I think you've proven your strength. Me? Oh, I couldn't have done it without you. You can ask me how I'm feeling, you know? How are you? I used to worry that I'd lose myself to the Titans. But I wouldn't even be here without them, would I? How could I lose myself when they were always a part of me? So, what's next for you? First, we stop the Elven Gods. And after that, well, one step at a time. See where it takes me. Focus on the important, just believe in yourself. Higgy magadban, az jó lesz. Trust yourself. I do. You're just a bottomless well of support, aren't ya? I try. Oh, and I don't know if I said thank you, so thank you, Rook. I wouldn't be here without you. Na, erős szövetséges. Benne van a titán erő. Azért hiába mondják azt, hogy a párbeszédek így meg úgy, azért elég fontos döntéseket kell meghozni szerintem. Song from the Stone, staying true to herself, azt mondja. Harding has overcome the wrath of the Titan and come of time with the people past. G.Skill unlocked. Where was the Titan? Ó, várjál csak, micsoda? Aha. Várjunk, lehet, hogy a Hardingnak ez volt az utolsó olyan küldetése. Mert ugye most az a lényeg, hogy ő kapott, ezt kapta meg. Earth of the Titan. Shooting
Potion cooldown duration reduced 15. Hardening detonation damage increased by 25% and other companion gain bonus 20% damage and 15% cooldown reduction. Az anyát hétszentség, itt ki vagy te? Oké. Azt mondja, hogy Precision az nem kell, mert fix krites vagyok, a Deflect az annál inkább kell. Activated first instance of healing, nem. When the effect ends, the final instance of healing is increased by 300%. Activated the first. Aha. Hát legyen az utolsó, azt majd meglátjuk, hogy jó lesz-e. És van még 2 darab pontom. Applies, ez meg detonate, és ez meg... Jó, menjünk a detonates cucc fele. Ezt meglátjuk, mit sikerül kihozni belőle. Na, én is már 43-as vagyok, fasza. Oké, ugye még amire várok, az ennek a... Hát igazából low healtje, vagyis na, ez annyira nem, hogy legendás legyen, még mindig a 2 fegyver kellene. Ha az megvan, akkor minden jó. Ó, meg lett közben a rage generátoros izé is. Precision on potion use, time effect, grants time dilation on potion use, az mi a szar? Azt nem írja le. Szerintem lelassítja az időt. Ezen meg alapból van 10% resistance, hát ez se rossz mondjuk. Bent hagyjuk a resistance-osat szerintem, ami van, jó az. Ugye ebből marad ez, csak ennek is kéne még a legendás változata. Tényleg ez melyik izébe való? Ez is a Wheeljumperses. Majdnem minden cucc, amit használni fogok, Wheeljumperses lesz, ez mondjuk elég extra. Ezt a gyűrűt fogom majd kicserélni. Ezt. Hol van? Erre. Ebből is kéne a legendás változat. Ez meg... Ez hol való? Palládium. Ez a polipos, ez lehet, hogy pont a izék. Ez kéne még. Nézzük csak. Pajzsom az ugye... Pajzsom az meg ez lenne. Vagyis hát akkor, hogy meg lenne az a rohadt izé. De így a pajzsot azt egyelőre hanyagoljuk. Egykezesnél még kéne nekem, erre is kéne a legendás módosítás. Bár ez ehhez már annyira nem fontos, mert ez csak a rage-ot regenerálja. Regenerate Rage Overtime while in combat, ez ugye gyorsabban termelődik, az arra kéne. És akkor ez kéne még nekünk, ez zöld, az a baj, hogy ezt nem tudom mikorra fogom összerakni legendásba, hogy tudjak buildet váltani. Pit Saba. Na mindegy. Mik ezek? Damage. All resistance vagy high health. Less damage, low health. Semmi extra. Viszont jó volt a küldi. Na nézzük, azt mondja, hogy 3 küldetésünk van. Most akkor a Devlinnek csinálok. Nem sok kell már ehhez. Rook, something's come up. Evka dug around and found us someone who knows more about the Gloomhowler. Anything useful? Our new friend wants to talk in person. Figured you'd want to come along for this one.
Na, következő küldetés. Már megyünk is. A poliposok azok kicsodák? Ja, itt van-e? Hall of Valor. Jó, kell nekünk a Devrin, meg elviszem a csajt, mert ő neki megvan így most a izéje. Ő így elég jó jelen pillanatban. Okay, let's run some more practice. Ez lehet, csak beszélgetés küldi. Thanks for tagging along, Rook. Those feelers I put out about the Gloomhowler turned up something. Evka, I got your message. I figured you'd want to hear this. This is Davrin and Rook. You can trust them. What's your name? Menjünk a jó fiúk. It's okay. We're here to help. Nothing to be afraid of. Nincs mitől tartania. Félős. When I heard about Weishaupt, what happened, I once trained to be a Grey Warden, but I left before the joining. It's not for everyone. It wasn't that. I'm the one who found the griffin eggs before they hatched. I've got about 1,000,000 questions. But why come to us now? I knew some of the wardens who were caring for the griffins, Remy and Lancet. I think I know what killed them. The Gloomhowler. It's a Grey Warden, isn't it? An elf? But that's all we know. Yes. Her name was Isaiah. I found her diary. She was a mage. She blighted all the griffins during the 4th blight. What? Upon direct orders from the first warden at the time. She had no choice. This was centuries ago. Oh, Why would they do that? In her diary, Isaiah said the blight was going badly. The wardens couldn't win. They turned to blood magic. The griffins fought harder, longer. I see where this is going. Isaiah didn't want to do Blightot használt, hogy megerősítse a griffeket. were orders. It won the war. Vesztésre álltak a wardenek. The griffins became rabid. They turned against the wardens. So then the first warden turned against them. He ordered them all destroyed. That's why they're extinct. Could understand why this Isaiah is so pissed. She felt betrayed by the wardens, forcing her to do it. As penance, she hid the remaining eggs with a protective spell. I followed the clues and found them. That was 400 years ago. She shouldn't even be alive. Her last entry said she left for her calling. Then she's probably in the deep roads. Blighted. Twisted. Hassan? 400 évvel ezelőtt történt ez, ugye? Azóta is életben van az a mágus. Careful. He's a shameless flirt. That's because he's such a pretty boy, isn't he? I remember feeding him gingerwort truffles as a baby. So you're the reason Davrin's been hunting mushrooms instead of monsters? Anything for the prince. I don't see a crown on your head yet, boy. There should be. Griffins give the wardens hope. Something to rally around after Weishaupt. Please find his brothers and sisters, whatever it takes. We owe them so much. Count on it. Stay safe, Hassan. Tetszik, hogy az összes ilyen kompániónak megvan a saját története, meg a hozzátartozó questchain. No, but the other wardens will keep. És bele van építve a rendes sztoriba. Can't hide forever. Nagyon jó. Oké. Hogyha már itt vagyok, gyors megnézzük, hogy került be valami új. Rook, good to see you.
Sajnos nem. Ezeknek az upgrade-jei vannak csak. Folyamatosan nézni kell, mindig kerülnek be új dolgok. Most még gyorsan izébe elszaladunk. Várjunk, ide nem raktak be questet? Nem raktak be questet, akkor innen mehetünk tovább. Ide még úgyis majd jövünk, ide gyors elszaladok. Meg kell néznem, hogy hát ha itt megkaptuk az upgrade-ünket. Azt úgy adnám. Need an edge in the Hall of Valor? Come take a look. Nem sajnos, baszki. Nem tudom, hogy a loot az mikor változik egyébként, fogalmam nincs. Mert néha szokott változni a loot. Vagyis nem a loot, hanem a vásárolható itemek. Finally got the rubble cleared. Starting. Bits and bobs for just the right price. Safe travels. Na mindegy, megyünk vissza, azt folytatom a questezést, azt majd alakul magától. Nem tudok mit mondani rá. Na, és akkor ki jön most? És most meg is kaptuk a gyereknek a questjét, akkor folytassuk onnan. Hey, Rook. I was planning to take Hassan to the woods in Arlington soon. Want to keep us company? Sounds good to me. Hassan will be glad to hear it. Needs to stretch his wings. Oké, mehetünk is még hozzá ide. Ez az, hát megnyílik további szakasz, mert ez a terület az, ahonnan ugye 2 fegyvernek az upgrade-je kell, és ha az meg lenne, az nagyon fasza lenne. Azt mondja, hogy hova kell menni? Ide. Aha, ó, és most nyílik meg új területrész. Gondoltam, hogy így lesz. Ládákat meg kell találni, és abból lesznek upgrade-ek. Itt menet közben. Mehet is. Hassan can get the gate. Another truffle hunt? No, we're meeting Eldrin, the old elf I told you about. I spent summers here. Tended Hollow when I was a kid. Hard to imagine. Hassan, hang back.
Eldrin. I got your message. Oh? Who are you? It's me, Davrin. I knew a Davrin once. Strange kid. Too small, even for an elf. Well, now, So, this walking mountain of armor I see before me can't be him. You sure Nem hisz a személynek, hogy ő lenne az a gyerek, akit régen lát. And far too good looking. I was always the lady killer. This is Rook. We're working together. And can you be trusted around our holler, Rook? Their trust is an honor. I'd be honored for the chance to earn their trust. The holler decide that. And if you don't impress them, their antlers let you know. Arlathan Forest is wrong in a way I've never seen. We know. The holler aren't coming around, and these old bones aren't up to the task of chasing them anymore. I'm worried they're sick. I need you to check on them for me. Hassan, I told you. Is that what I think it is? I'm looking after him. Remarkable. A griffin. Never thought I'd see one. Maybe all those summers here rubbed off. The monster hunter turned shepherd. What was Davrin like back then? We don't need to waste Eldrin's time with... He sang a lot. This guy? He'd sing to the holler. You mean... Énekes, énekelt. The warden standing next to me? Now hold on. I'd get tired trying to herd them. I started humming to keep myself awake, and they slowed down to listen. So naturally you broke out into song. Only when humming didn't work. Just getting the job done. And now the job is caretaker to a griffin. He's the bodyguard. Davrin's got a soft spot in there. Hassan's digging it out. Just keeping his nose clean. Seems my old lesson sunk in. Not every creature in the forest is quarry. I didn't ignore everything you said. And now, we've got some holler to find. Davrin, I'm glad to see you took the road less traveled. It suits you. Na oké, mehetünk is. De benézek először. I thought we were looking for holler. A lot of people would go chasing after them, running around, getting nowhere. Itt még lesz majd valami. Keep that up for days. Maybe you could sing to them. I'll go right on pretending you didn't say that. Trick I've learned. Ringing the dinner bell's a lot easier than searching the whole damned forest. Here we go. Found a maple tree. See if it has a dead branch. Got it. It's hollow, right? When you blow through it, it mimics a holler's call. The dinner bell. Not ringing it yet, but that's the idea. Here. Sweet as candy. Mik ezek? Ó. I'll lap them up. Interesting. Wonder what they taste like. Don't even think it. Uncle Eldrin let me try one once. Gyümölcsöt szedünk, fasza. It lasted an hour. Paralysis, hallucinations, cramps. Kell valami stone root. Uh-huh. Great for holla. Bad for people. Stone root, kőgyökér, az mi? Good. Hang on to that. Ez valami növény, aha, ami csak a kövön nől meg. I thought we were ringing the dinner bell. Maybe it's a romantic dinner. Time to get out that marble branch and call the holla.
He sounds excited. Let's hope it's that and not I'm hungry for venison. Remélem, hogy lesz itt még olyan láda, amiben lesz upgrade-je a fegyvereimnek. It's on the other side of this. He senses something. Could be hollow. We've got a griffin. Hassan could track them. I need to be careful of the predator in him that's ingrained to hunt and kill things before they kill him. He'd attack the Hala. Probably not, but he's never seen one. Shortcut létre, az jó, az mindig jó. This is a good spot. Lay out the stone root and bannerberries. Time to blow the horn. I'll let you have the honor. Meg kell fújni, aha. Mehet. Őzek? A szarvasféleje. Hú, eléggé le van soványodva. It looks sick. It's okay. We're here to help. How do we help? Look around for more vannerberries. Hassan, don't you even think about going after... Devrin, remember, trust. Right. Turlum. Okay. Hassan, do as I would do, boy. Be nice. Did Hassan just bring it some food? He did. I'll be damned. Won't forget that anytime soon. Thanks for helping out. Something new every day. She could always be like this. There's more to him than hunting darkspawn. Eyes of an eagle, roar of a lion. But maybe the heart of a holla. And the appetite of all three? You found your Turlum. Yeah, we did. Come on, boy. You did good. We'll need to tell Eldrin about this holla. Ennyi lett volna, küldi? Ja, nem, meg vissza kell térnünk. De várjál, mi van ezzel a szarvassal? Hadd nézzem meg. Easy there, girl. You just enjoy that meal. Kicsit meg van fáradva szegény. So your uncle is quite the character. Eldrin will drink you under the table, then the floor, and bury you in the basement as a joke. Most of my clan didn't understand why I left. Eldrin had an open mind, saw I was restless. He approved. He knew I had to find my own way, though he warned me about joining the Wardens. Too dangerous. Na, kinyílt az a rész, és itt kell, hogy legyen egy láda. És itt is van, nézzük csak. Rohadjál meg. Nem ezt keresem, na mindegy. Olyan upgrade-et kaptam, hogy nem kell. Sajnos. Any luck? We found one. Looked sick. I was afraid of that. If you can find more vannerberries... Hassan took care of it. A griffin helped a holla? Ott kellett volna lenned. It's like he was a shepherd. I couldn't believe it.
Remarkable. Nothing about that in the training manual. The world knows griffins as warriors who fought Darkspawn, but they existed long before that. Existed as what? A creature of the wild, free to explore their nature. But griffins live for the hunt. So do you. Yet now, you're a caretaker. Our nature can be changed, azt mondja. Anything can... anything, bármi tud változni. I'm proof that anything can change. Don't know if it's for the better. Nothing about change is ever certain. I once knew a restless young elf who believed there was more to life than shoveling hollow manure. It's the nature of nature to surprise us. Maybe you're right. See you around, Eldrin. Valószínűleg egyébként mindegyik karakternek van egy ilyen nagyon nagy questje, amitől megkapják ezeket az extrákat, amit az előbb megcsináltunk a törpe csajnak. Gyanítom, hogy valahogy úgy van. Na nézzük közben a területet. Elvileg még mindig hiányzik egy láda. Ami tök érdekes, mert... itt még valami meg fog nyílni majd a jövőbe. Jó, mennem kell tovább, most egyelőre nem tudok mit kezdeni. Az baj, hogy összesen még ugye kell egy a egykezeshez, meg 2 fejlesztés a kétkezeshez. Ez 3 fejlesztés. Ezt nem gondolnám, hogy... Nem tudom, hogy ez honnan fog kijönni. Mert itt nem jön ki. Nincs több vendor itt? Nem is értem. Várjunk csak. Elmentek ezen a helyen, nem voltak többen, azt hiszem, ez tök üres az egész. Ja. Ez itt micsoda? Aha, és ez még nincsen kinyitva itt. Így van. Biztos, hogy itt lesz a többi upgrade majd. 1000%. Mehetünk vissza. Na nézzük, mi jön most. Még egy küldetés az ének. Manfrednek. Kinek? Manfred, ja. Emrichnek is van küldie. Csinálj most egy Emriches küldit. Rook, would you care to accompany me to the Memorial Gardens again? More grave lighting? No, this would be a more personal visit, whenever you've time. Jó, menjünk. Menjünk vissza a Necropolisba, úgy néz ki. Memorial Gardenbe kell menni. Itt is igazából van még, mennyi ez? Hát mondjuk még van egy pár láda, 6. Wait, ez ide miért nem lehet bemenni? Ne vicceljünk már. There's a fight ahead. Ó, basszus, oda néz. Azt itt, hogy nem vettem észre korábban. These are instructions. Lighting candles will drive away malign spirits from the vaults. An ancient practice. Let us see if it avails us.
Let's look for those candles we have that will cleanse this place. Hogy micsoda? Trouble scouted. Ja, ezeket kell... Aha, oké. Nem tudom, számít a sorrend. Trouble. Last candle. The vaults should be quiet now. The air grows lighter already. Jó, elvileg... Ez egy rejtett küldi volt, vagy hát ilyen, inkább ilyen, nem is tudom minek nevezzem. Interakció. Beszarás. Aha. Várjunk csak. Ez érdekes volt, mert itt, ahogy futottam, még azt jelezte, hogy van láda. Van ilyen jelzés. Aha, itt jelzi, hogy van itt még valahol valami láda, de hol? Ja. Ott van fenn, na. És oda hogy jussak fel, haver? Aha, nem is ott van, várjunk csak. Itt van egy láda. Nem, van még egy, azt mondja. Tudja, hogy ott fent van, de azt nem tudom, hogy oda hogy lehet feljutni.
Gondolom később, menjünk tovább. Viszont ezt a portált felveszem, mert ez valamiért nem volt meg. Ah, itt is van még egy láda. Itt is ezt majd ki lehet nyitni. Ennek a tetején is lesz egy láda. Jó, itt lesz még több dolog is, ahogy látni, itt 2 ládát is jelöl a játék. És itt még van felfedezés, hoppá. I can assist. Ez hol van? What do you dream of in the dark? Micsoda? Aha, itt tudok feljönni fentre, mondjuk itt már voltam, nem értem. De ez csak ide hoz ki. Hát oda, hogy lehet majd feljutni, a gőzöm nincs. Na mindegy, egyelőre csináljuk a küldiket, azt majd kiderül. Now, what do you have to say for yourself? Did I miss something? Since we're here to gather flowers for the dead, I thought I'd teach Manfred some plant names. But I just caught him attempting to wade into a rose bush. Rose bush? Given his coordination, is that so surprising? Tetszik ez a környezet nekem olyan fable-ös. Igen. I can't think what got into him. Oh, Manfred. Whatever will happen to you if I pass on? Sokan egyébként az a baj, szerintem izére számítottak, vagy vártak, tudod, ilyen full realisztikus grafikára. De ennek egész jól áll ez. Doesn't ring a bell? A lich is a mage transformed into one of the undead while retaining their true, original consciousness. The idea fascinated me when I was younger. For years, I researched and experimented, spoke with spirits and mages. Then, eventually, I found them. Found them? The Lich Lords of the Grand Necropolis. Necromancers before me who'd transformed themselves into true living dead. Akár itt több amúgy is olyan akciódús, hogy nem fogsz... Hát igen. Egyébként igen.
Meg hát nem is tudsz, ilyen hosszú játékot nem is tudsz megcsinálni úgy, mert általában azért azt veszem észre, hogy amik játékok nagyon-nagyon jól néznek ki, azok nem annyira hosszúak, vagy hogy mondjam. Not everyone gets to meet their idols. Oh, but Na, mesélj, mit olvastál? The Liches are the great protectors of the necropolis, bulwarks against forces that threaten creation. After years of tests and rituals, they granted me my desire, the right to attempt lichdom. That's great for a necromancer, right? It is a singular opportunity. Good? Lichdom is an incredible honor. Immortality, prestige, the most hallowed ranks of the Watchers, as well as a chance to be of service past my allotted years. But there are considerations. A Skull and Bones-ban állítólag a nem sokára érkező negyedik szezonban kinyitják a lezárt részt India partjait az elében. Emlékszel, mit mondtam neked a legelején? Vagy nektek? Pontosan ezt mondtam, hogy biztos, hogy lesz hozzá csapva még térképrész, mert látszik. Blue creepvine. This will do nicely. Emmerich, aren't most undead just random spirits inside corpses? Liches are different. It wouldn't be a spirit acting in my name. My true consciousness would be housed in my departed flesh. How? The Order must keep some secrets. Moon blossoms. Famed in verse. Kimaradt, nem játszottam soha vele. Úgy soha nem követtem nyomon. Do liches have a sense of smell? Jó amúgy. I've been told that while some of my senses will dull, others will become available. Other than that, az igazság, hogy ugye, hogy megyek előre ezekkel a megjelenésekkel, és amelyik úgy jobban érdekel, azokat így behúzom, már amire van keret. Hát tőletek is folyamatosan kapok így játékokat, de annyi van már, hogy kéne egy olyan időszak, amikor semmi nem jelenik meg, és akkor mindent végig tudnék vinni. Mainboardtól is raklap játékot kaptam egyébként az elmúlt időben. Első között volt benne, hogy 9. Rengeteg küldés gyönyörű szuper zenével. Aha. There's no ready instructions for lichdom. The steps must be discovered on one's own over years to be fully understood. Does the spell to become a lich kill you, or do you have to? No, mercifully, that falls to another watcher. After my death, my soul will be drawn back into my body instead of moving on to whatever lies beyond. Öregedik benne a karakter. So, what's holding you back? Ja, semmi baj, nem baj. Even with all my preparations. Én már nagyon rászoktam arra, hogy felolvasom azt, amit látok. What cowardice. A promise of immortality, an end to all my fears, and the final veil stays my hand. That's reasonable. Lots of people are afraid of dying. Is it? When it keeps me from what I most desire? Traditionally, candidates for lichdom face one final sifting of the soul. If they avoid it, you saw my old colleague. Hezenkos? She's a lich. A half-lich, though that hasn't diminished her powers. Until I stop her plans,
Ennek a karakternek az lesz majd a fordulópontja, amikor megöljük azt, akivel találkoztunk. Jó, mondom, jók ezek a questek, mert ilyen felvezetés, és mindegyiknek a vége egy ilyen elég komoly fight, ilyen boss fight féle. So, what's a half-lich exactly? Johanna attempted the rites of lichdom and failed. Stuck in her in-between state, she is supremely dangerous, but can't learn any new magic. No wonder Hezenkos was shouting so much. What about the sifting of a soul that Hezenkos avoided? The spirits of the necropolis judge whether a candidate is worthy of the power and responsibility. Kaja is kell, el tudsz izmos tudsz lenni. Nagyon jó játék. I shared some knowledge when we were colleagues. She apparently put together more than I knew. For a watcher, Hezenkos is pretty harsh on spirits. We made allowances because of her discoveries. Too many. Spirits are not things to be disposed of. Nálam valahogy a félből az kimaradt, nem tudom hogyan, vagy miért, vagy így egyszerűen kimaradt. Some spirits are dangerous, but how quickly most respond to a bit of For all she's done, I can't condemn Johanna for attempting lichdom. That freedom from mortality, that divorce from fear, and of course, time to read all of one's books. Of course. But how she's a... We have enough flowers. There's something I'd like to show you. Na, mit akarsz mutatni, kis barátom? Ezután hozok egy kávét majd. Még a 6 órás kávémat meg kell igyem. Here we are. Oh, so these flowers are for... Yes. If you could place them on the graves, please. Ezek a szülei lennének? In memory of Rupert and Eleanor of Volcarin. They walk eternity hand in hand. After I became a watcher, I erected a proper shrine to my parents. When I come to talk, I like to think they listen. Well, don't be shy. Introduce yourself. Rook, it's a pleasure. Do you remember your parents? Some memories are bright. Others are akin to those. Csaba, szia Csaba, nagyon szépen köszönöm Csaba, a 10. hónapot Tier 3-ból. Köszi szépen a támogatást. Köszönöm szépen az állandó támogatásodat, Csaba. Köszi. Mario, köszi szépen. What would they have wanted me to be? Ja, hogy mit szeretnek volna, hogy mi legyen belőle? Ami csak szeretnél, haver. Az a legjobb, nem a szabadság. What's that? Happy. You could always speak with your folks, couldn't you? Egyébként a Dragon Age-nek az előző részében is azt tetszett a legjobban, hogy csapatot összegyűjtöd. Találkozol minden egyes taggal valamilyen úton, módon, valamilyen cselekményben. Legyen az rossz, vagy kevésbé jó, vagy akármi. És így összerázódik a csapat, és mindenkivel ilyen haverok lesznek a végére, de tökre. Ez talán a legerősebb eszenciája az összes Dragon Age-nek. Ugye a karakterek nem csak úgy vannak, és akkor viszed őket, hogy az egy rugó, az a dolga, hogy törrel szurkáljon, hanem úgy több lesz a vége. Mire teljesen végigviszel egy Dragon Age játékot, addigra mindenki ilyen cimbi lesz. Ez talán az egyik legerősebb ilyen dolog az összes Dragon Age-be. Oké, mehetünk vissza. 66% még mindig. Jöhet majd a kövi küldi. Nézzük a következő küldetésünk, az mi? Jó, itt tudunk beszélni a Hardinggal, meg a izével, meg az Emrichel, az jó. Srácok, itt még azért lesz mit csinálni. Neverwinter Nights is ilyen volt, nem?
Hasonló, igen. Egyébként a Neverwinter Nights maga korában az egy elég baszó játék volt, csak én az volt a baj egyébként, hogy én akkor még elég fiatal voltam, és nem értettem úgy ezekhez a gémekhez, mint most, ugye? Mert 20 éves fejjel kezdtem el megérteni ezeket, hogy működnek, és hogyan lehet nagyon baszó buildeket csinálni. Előtte nem, nyilván, abszolút gőzöm nem volt, és a Neverwinter Nights pont arra a korszakra esik, hogy játszottam vele, de fogalmam nem volt, azt hagytam és nem értettem hozzá. Well, I don't see what your objections are to my taking a canopy. Abban is annyi info volt, még a karaktert összeraktad, hogy ott már elvéreztem. Sorry, how many books are you packing for whatever this is, Emmerich? Only a handful. Nothing irreplaceable, of course. 8. When will you have time to read 8 books? Emmerich wants to see more of Ferelden, so we're going camping. But he's treating it like we're going to an academic azokkal se játszottam már. Mondom, ezt a kategóriát szerintem gyerekfejjel nem nagyon értettem meg. You want to bring a shaving kit in the woods. My dear Harding, a gentleman is never without a brush and a razor. The whole point of going to the wilds is to get away from all that. So what if you get muddy and smell a little bad? One can enjoy the scenery while remembering to bathe. What of you do what you want? Harding, does it really matter if Emmerich brings 8 books? 9, actually. And Emmerich? So what if Harding is fine sleeping on dirt? Not all the time. Okay, Rook, I know. This trip's supposed to be fun. I really have looked forward to you showing me more of your home, Harding. Me too. Oh, and I'll make us sandwiches. Ah, your famous ham and jam slam? Well, yam and jam slam because you don't eat meat. So I'll use yams. How thoughtful. Thank you, Harding. Na, ennyi. Békülést hoztunk. Micsoda? Nevernights Enchanted Edition. Sose késő. 20 euró Neverwinter Nights. Egyszer majd lehet. De a baj, hogy most ezt befejezem, azt jön a Stalker 2. Általában tudod, a legújabbakat próbálom. Hogyha lesz üres járat, akkor már még úgyis ott vannak azok, amik futnak, meg amiket kaptam tőletek, meg amiket még nem játszottam. Hát, majd egyszer. Egyszer. Nem ismerem megígérni. The fires are lit. Okay, that's enough. Quiet now. Fine. Who wants a treat? Manfred eats, I do. Bribery makes it worse. I didn't know Manfred could eat. Not sure if he knows either, but it worked. Let's see what he does with it. Yeah, if I had a treat. That was just a little white lie to quell the riot. Are you sure it's little to them? Now you've done it. Manfred won't be denied. Come on, guys, give me a break. Rook? Guys, Davrin's really tired. Trying to fight archdemons. And evil gods. Yeah, that's not gonna work. Sorry. Wait, you can't just leave me with the... Good luck with that. Jó pihenést.
Egyedül a Heroes of Might and Magic oldalérát várom. Ja, az következő évben lesz. És az mi lesz? Ez valami új lesz? Amúgy. Or what? Well, he did worse than just try to kill me. Really? The guy stiffed me on the job. Those were good potions I used. Expensive, too. Right, that makes sense. Mi újság van? How's it going over here? It's okay, you know. Na miért vagy szomorú? You can take my seat, Rook. I was just leaving. Belle, swing by when you get a chance. I found another set of papers for you. Thanks, Nev. That's nice. Sorry, Rook. Not great company right now. You can sit quietly, azt mondja. Ja, az jó lesz. Tudunk just want to sit ülni. here quietly. That's fine. I can do quiet. You're not very good at silence. I'm great at most silences, just bad at awkward ones. Fair enough. Na. Mi a bajod? So what's bothering you, Balara? You know, if you can narrow it down. Nothing, Rook. Don't worry about it. I asked, didn't I? It's Syrian. You saw who he is, what he's become. Ja, az maga testvére miatt aggódik. Igen, neki is még befejezetlen küldetés sorozata van. Rook. You fear having to stop him. But he's your brother. You fear what he will do. Attól félsz, hogy mit fog tenni. But despite that, he's still your brother. I would have done anything to get him back. Even join someone like that, like Anaris. But you didn't. You turned them down. I did, but Rook, it was hard. I wanted my brother back. Kíváncsi leszek, sikerül ez. Before all of this, Syrian and I were the same. Inquisitive, driven, pushing ourselves. The search for the Nadister Thala. Én is hozok egy kávét mindjárt egészségedre. That was both of us, working together. 6 órási kávé, az kell. I keep saying no, keep turning him down, but he's my brother. What keeps me from doing what he did? You're part of the team. We watch each other's backs. Még nem, majd most. No turning evil policy. Mert ez ilyen beszélgetés volt, és a következő fogja adni a küldetést majd. Azt ezután megint fölküldi. I'll work on it. I'm kind of making this up as I go. Our team motto, pretty much. Let's paint that on the side of the lighthouse. I'm sure Solus would love that. You good? I'm good. Thanks, Rook. I'll see you later. Na, ez az. Jó. És akkor már csak ő neki van itt egy quest, és megint főküldetéseket fogunk csinálni ész nélkül. Kávése kell? Felébredtél? Ja, nem akarsz magadhoz térni. I've got a meeting with the Threads. The Threads? What for? I need leads on Aelia. I'm hoping they have something. Damas asked if my friend was coming. Not sure he meant it nicely. Oké, ez a küldünk.
Na, közben azt kell megnézzük, hogy majd itt is lesz egy küldetés, ide majd kimegyünk. A többi helyen most nincs több küldi, ha jól látom, így van. Ide meg, ugye ide kell mennünk a Ducktownba. Az jó is, hogy megyünk a Ducktownba, mert meg akarom nézni az Emporiumot. Elviszem a Nívet, meg elviszem a Hardingot most. És oda lentre kell majd mennünk, hol az Emporium, itt van fente. Zemporium. Három rész volt a félbőlnek? Ja, nekem tetszik a sztori, igen. Nincsen vele bajom. Pont azért húzott be, mert úgy egész jól fel van építve az egész történés. Prices are not negotiable. Do not taunt the monster beneath the floorboards. But we do accept returns. Nem változik a loot, úgyhogy szerintem ez nem fog mást adni. Vagy nem tudom, ez a Black Emporium, ez tök érdekesen működik. Sajnos. Na mindegy, ez van. Kár érte. Ezeket megveszem már, hát ha ezért kapunk ez 100 repu. Na, mindjárt jövök, hozok kávét. Na, itt is vagyok. Oké. Ez a baj, hogy szerintem a játék elején, ugye, mivel nem azt a frakciót választottam, így nem is lesz ez a chestem, pedig még nagyobb... Mi a pöcs? Még nagyobb damage-et ki tudnék tolni. Hoppá, kilépett a játék, az fasza. Hát tudjátok mi az, amit várok majd nagyon? A Gothic 1 remake. A Gothic 1-et remake-elik, na az. Arra leszek nagyon kíváncsi. Ó, és akkor azt mondja, ide kell menni, oké. Why don't you care? Ja, a Detroit, azt majd végigjátszom, hogyha meg lesz ez, igen. A fordítása. Mert a szinkronja. Arra kíváncsi leszek én is amúgy, igen.
There's dangerous fanatics, then there's Alia. She's loose in Docktown, and we're in the dark. What's the plan? The Threads and Alia's Venatori are at war. That might slow Alia down, but until I know her plans, I need to hear whatever information the Threads pick up. What about Rana? Can she help? I told Rana that Alia's back. She needs the warning. As for help, Rana wants to be an example. Not sure where that goes anymore. You're worried about her. I'm worried about everyone. Tired enough to admit it. Rook. Too good for thread gratitude, yet here we are. Come on, Damas. Alia's a pain for both of us. You know I play nice. We know people in this town. Neighbors. When they don't turn up on the rounds, we notice. Alia used the threads for dirty work. Stolen relics, muscle, spies. These people, they disappear. And you don't know where to. Alia's good at covering her tracks. That's why you're here. I've got names of missing people, including those hardly anyone noticed yet. All yours, no catch. Oké, meg kell mentenünk ezeket az embereket. We can't let Alia do this. If what she did to the Threads was an opening act, we won't like the show. This is war. We find Alia, we kill her. Give the cult something to think about. You find her, you do the same. Docktown's ours. To Docktown. From the people who breathe it, bleed for it, no one's got its back like we do. to a better Docktown. Doing the best we can till then. You go far. To home. Ennyi lett volna. Amit észrevettem egyébként ezzel kapcsolatban, hogy ilyenkor berakhatták volna a küldetés folytatását, hogy ne kelljen visszamenni, mert most az van, hogy visszamegyek, és a csajnál ott lesz a felkiáltója, hogy folytatása van a questnek. Az is egy olyan dolog, amit kiemelnék, hogy azt meg kéne változtatni, mert mondtam. Mert ez így kicsit olyan hülye, hogy vissza kell állandóan utazgatni, mindegy. Jó, beszélünk vele, meg vele is útközben. She felt it all over. Her attraction to the hero, a powerful but properly contained tingle, nearly exquisite. Properly contained. No, sounds bad. Okay, cut the middle line, much more natural. What are you working on? Oh! Rook! I didn't see you. Huh? What did you hear? Something's good. Not sure what it was, but it sounded pretty good. Oh, really? Well, thank you. Nev found me more serials. I've read them, all of them, multiple times. And I thought maybe I could try it, writing my own, I mean. Not like Varric Tethrus, but my own sort of thing. For me, and people like me. Something to focus on, besides Syrian and all of that. And you know, you're also interesting, it helps for inspiration. Interesting is certainly a word we could use. But it works! You're fighting ancient gods and everything. And you know the rest. It's impressive. What you've done, I mean, brought everyone together. You're a good person. Really. Being around good people helps. That's the thing about a team. Everyone brings everyone else up.
That's what they taught me. The veil jumpers, I mean. A team's only as good as its weakest link, so you make them stronger. Like you do, with all of us. So, keep being that kind of person. One everyone can look up to. Anyways, thanks, Rook. I'll talk to you later. Gotta finish this scene. Oké, mehetünk. This is where we eat. I see. Elhozta az anyját? It's good to see you again. Körülnézni. My child wished to show me where she now lived. Aha, meg akartam ja. Láthatja, hogy hol él a lánya. Here, this cup. Made it myself. You remember the recipe on your own? You've been hammering it into me for 20 years. It could use more ginger. Whatever the Kuhn demands. Evatosh has never been interested in Kunari traditions before now. Things change. Perhaps Tosh paid more attention than you thought. She did not. Is this your influence? Or that of the followers of the Kuhn? The followers of the Kuhn? Have they asked you to soften her to the Kuhn? Do they want to lure her back? Neither. Thank you for asking. Then why have you pushed her to this? Miért vagy mérges? Tash is too strong to force. First, I didn't push Tosh to anything. And second, I thought you'd be pleased to see Tosh showing interest in Kunari. Final Fantasy. Evatosh is a Dari. I removed her from Parval. Azok is elég látványosak amúgy. All the lessons, all the Kunari culture? An error on my part. I was never taught how to be a mother. Under the Kuhn, children are raised by those suited to such pursuits. I trained as a scholar. Befagzál I was kettős taught to think Mikuláskor. critically, to analyze Hát without kíváncsi leszek passion, majd rá. and correct mistakes. You need not tell me that I am an inadequate mother. I am aware. Then why did you leave? When I see my child in danger, I act. Here's the ginger. Thank you. So, I'm non-binary. What does that mean? It means I don't feel like a man or a woman. If you are neither a man nor a woman, then what are you? Non-binary. I just said, and I'm going to use they instead of she from now on. If this is because I have criticized your dress or your manners... It isn't! Under the Kuhn, Ebből jó the term kajálás for one lesz. whose gender does not match the one given to them at birth was a Kunaflock. Perhaps you are like that. Why do you have to keep picking at it? Why can't you just be happy for me? Evatosh, Chakra Toebra. So I'm supposed to struggle with who I am? Even if I don't feel like I fit, even if I feel wrong? No, you misunderstood. Then say Indiános it better! jónás. Azaz. Azt is végigviszem majd. Az jó lesz. I will go. Thank you for inviting me to your home. Panahedan. All of that was new for her. Just give her some time. No. It's okay. Tosh? I'm not hiding anymore. How she takes it is her problem. You sure? Yeah. Come on. Don't let food go to waste.
Érdekes egy sztori volt ez. Na. Mehetünk is kifele. Supper in Docktown? You're actually taking 100 a hours break. to complete Stalker 2 I've a got leads boss. to chase on Alia and Docktown's missing people. A few sources will only Az úgy talk komolyan if I'm hangzik, around. várjál már. But if you're around after, you help me uncover all this. Supper's on me. Sure. Count me in. Hát az a baj az elsővel, hogy a mai szemmel nézve az már kicsit ilyen mindenféle modok nélkül kicsit olyan bugyuta, de egyébként nem rossz. Viszont ha bemodolod, meg vannak hozzá nagyon durva modok, akkor nagyon jó tud lenni. Mi a Venetori? Honnan jönnek ezek? About to have a problem. Get out of there! Hülye Venator is, a kúda utálom őket. Ja, hogy oda kell... Na, ó, új zóna megnyitás, azaz. Nézzük. A Stalker 2-vel biztos, hogy el leszek akkor. Miratus. Szépen szerettem. Aha. Well, I'm late. Tried grabbing something from Hal's on the way, but the fish fry's not running. So much for supper. What have you been Egy doing? jó kis kod külső nézd az. On Alias Venatori, Docktown's missing people, and anything that might come close. Find anything? Plenty. Something I can use is another story. So here we are. I'm out of leads, and you're at that supper I promised. Still get time with you? Can't say no to that. Because our time in the city is always a breeze? Almost never. But you're easy to get along with. Well, put it like that, and I'd have to say likewise. Nice trip could go great. Things could go great. Anything can happen. The anything part is true. Fair. So what now? Anything you want? Name it. I could use a walk. And some Ja, jó van. Rocks? Ja, hát ezt végigtolom mindenképpen. Azt is majd maxoljuk szerintem. Pontosabban nem fogok átrolni azon se. So rocks. Look for good ones. You were serious about this?
You'll see why. Look at this fine rock. Are you making fun of me? Never. This is quality Minrathous gravel. Well. Order. Aren't you the expert? So many rocks. How to choose? You said anything I want. I trust you have a plan. Basszus, Tibi, és már megint a támogatás. Tibikém, nagyon szépen köszönöm az 5 darab ajándék előfizetést. Tényleg nagyon szépen köszi. Megint teleszórsz itt pénzzel, köszönöm szépen tényleg. Szia Kavon, hello hello, szép estét, szép estét. Come on. How are we doing? Köszi Tibi, köszi. Let's stick with the rocks. In that case, so far so good. Still trust I have a plan? I'm with you either way. Alerteknek van hangja? Elvileg van, ugye? Calliope, you still going? Casas doesn't have anyone else. Over here. I'll take you to my usual spot. Over here. Isn't it? Ez a város tele van macskával. Is this what you do when you're out of leads? I'd look over my notes, but I've got them by heart. I just need to clear my head. Nev Gallus without her mind racing. I'd hardly know you. Aren't you clever? So what are you thinking? You can't count on a lot here. When I started, I wasn't going to save Minrathous, never mind Thedas. But if I could take a job and follow through, well, maybe people could count on me. But at the end of the day, what have I done? What sticks? Venatori everywhere, Aelia waltzing back into town. Fáradás, fáradás. Rook. Sometimes it feels as though the city itself stabs me in the back. Álmosság plusz melónia. Egyébként az utóbbi napokban valamiért rajtam is folyamatos álmosság van, amit nem értek. Not on my watch. I'm here for you. I'm getting that impression. Oh, this is crazy. Majd ki a Metro Awakening. Ja, VR-os. Igen. Nem tudtam, hogy VR-os, mert érdekelt volna, de hát így VR-os verzióban nem tudok mit kezdeni vele sajnos. Crazy. There's a lot to lose. Isn't there always? Have I told you your Mennyi pénz kell? Mire? Ja, VR-ra? Á. You've got something. Maybe. Come on. Well, ready to chase a long shot? We need to get to the spillway. You've got something on Aelia. De viccelj, dehogy is. A VR-t nem, valahogy én nem rajongok ezekért a dolgokért annyira. Aelia controlled Damas. She mentioned Vitaris and the stolen relic. Why bring that up? Why would she care? You think she was involved? Or one of her puppets. She's been careful, but there may be something to pick up at the site. A witness. Anything.
Amit kapok tőletek, abból veszem a játékokat igazából, ugye. Azért azt nagyon szépen köszönöm is nektek azt a támogatást, amit kapok tőletek. Mert elég az játékot megveszem belőle, aztán így is nagyon sok játék van. Alienes is VR-ba. Hát remélhető, hát ja. Nem tudom, az a baj, hogy én óckodok kicsit a VR-tól, mert magától a technológiától, mert nem tudom, hogy milyen lehet izébe, minőségbe, milyen lehet azt látni. Remnants fade with time, but if we got here soon enough. Remnants. We've got them. Fainter than the ones we found before, but I'll see what I can draw out. Let's take a look. I'm on it. Echoes of greed, pride, our Venatori, but Taurus. Got it. The thread smuggler. But this feels scrambled. Two people's thoughts in one source. Most visszanézzük, ami történt még a játék elején. She was a puppet. Aelia moving goods to her followers. Look there. There's more. By the waterfall. Oda kéne átmennünk, aha. Szia Archívum, szép délután neked is. Hogy halad az endgame? Hát nem tudom, hogy mi lesz belőle, mert nagyon sok küldetés van. De rajta vagyok. Rajta vagyok. I realize I kissed Nev Gallus, and this is part of your charm. And I thought you were sweet before. This one's afraid. A witness? Someone else showed up too, after we left. If I can pull out more of an echo, a memory. So Nev Gallus is back. Tell me what you saw. Nothing, I swear. Aelia. Lol. No. In my head. Stay out! Bystander. They must have seen the fight. Then Aelia showed up. Tell me, would you see this city rise? Be a thrall in service to its glorious rebirth? Thrall? No hitelenezik. Olyat nem csinálsz, ez is vicces nézni. Hát én nem no-hitrán azok azért, mert én nem játszok annyit ezekkel a játékokkal. Én általában ugye első végigjátszás és annyi új játék van, hogy én mindig megyek előre csak. Az ilyenekhez meg ugye több száz vagy éppen 1000 óra is kell ahhoz, hogy kiismerd, megtanuld teljesen a játékot, a bosszokat. És hát most ugye vagy csinálsz egy olyan csatornát, mint például ott a Souls Máté, hogy 3 vagy 4 játékot pörget egész évben, de azt viszont profi módon már megtanulta, vagy pedig úgy csinálják, ahogy én, hogy variety-be töménytelen mennyiségű játék, és akkor mindent valami, azt mondom, hogy magasabb szinten, mint az átlag valamivel próbálok megoldani. Ugye az a baj, hogy no-hitránokat én biztos, hogy nem fogok csinálni, az 1000%. All that talk of saving Tevinter. Is this what it looks like? The risen god will unlock my true power. He's given me Vena Vitalis. We start here. Beat Saber, tényleg az lesz az. Talán. A rumor, an old Tevinter ritual to increase blood magic. Fake accounts appear on the black market. The real records were burned by magisters. It scared them. But if Aelia follows Elganon, if he could give her the trick. Hát jó, de a no-hitrának úgy van értelme, tudod, hogyha valóban tényleg a fő cél. Then the missing people
It's a lead. But where? When? Who else does Alia break before I track her down? Nev? This place means something to me. But what am I to it if I can't? You'll catch your Alia again. Dogtown's got someone looking out for them. They'll see that. I don't need to be the hero. I just need them safe. I'm a sucker, Rook. Getting caught up in all this. Bad habit. You're not alone. That's how it is. How it's been. I know. But it doesn't have to be. Not with me. I mean it. I know. VR-ban nem zavar az FPS nézet? Engem az zavarna, neki szaladnék a falnak. Na, oké, itt is már csak egy lád. Ó, itt van egy questünk is. Akkor oda-vissza. Megcsinálom a questet. We've got company. Got us at range. Watch it. Megint kaptam valami dotot, amiben sérlök. Still standing, not bad. Oké, nézzük csak. Azt mondja, hogy hol ide kell felmenni. Aha, ide kell felmenni. Oké, mindjárt felmegyek ide. De nem megyek fel, úgy néz ki. Do Templars really not have authority over mages in Tevinter? What happens if there's blood magic? What do they do? Depends. Várjunk, hol a quest? Elméletileg itt van kint. Akkor itt leugrok. On the Templar. Depends on who's bought their loyalty. What do you do when the authorities can't be trusted to do the right thing? That's how I keep busy. Let's go! More of the fade. Push them harder. Gyertek, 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 gyertek! Made it through that one.
Várjál, és ezek a bohócok kicsodák? Oda szépen be a vízbe, ügyes vagy. What's going on? De milyen damage-ek vannak. Te büdös mocsok. Boom! That's interesting. I wasn't expecting the Venatori to show up. They were worried about some shipments? Let's look around. Shipments? Hát itt van valaki benne ketrecbe, emberek. Tessék, itt a shipments. Thank the Maker. Did you find the others? What others? Those mercenaries have abducted Elsírta magát örömében, hogy milyen aranyos. Igen, lol. To the Venatori. I heard them talk about a warehouse. They could be holding them there. We'll look into it. The warehouse where we found the Darkspawn isn't far from here. Na, Darkspawn. Menjünk Darkspawn-t keresni. Let's look around. See what we find. Nézzünk körül. Mit találunk? Na, ez mi? Menetrend. The Ryzen guts require flash for crafting and blood for power. Find salve. Micsoda? Oké. Húst meg vért kerestek, szóval emberi áldozatot. Blood magic. Vérmágiához. On the crew, down ducks feeling, igen. Kunari. Taken down Kunari before I will negative price. Trafficking in people. Vile. We need to stop this. Az fájhatott. Azt kérem, fájhatott, viszont itt még keresni kell még mindig, de hol? Kell még valami információ. Még nem találtam meg minden infót. Még egy infó rejtve van. Low tide beach. Let's go. Jó, megvan. Oké, meg kell ölni a Venatorit. You'll leave your
Beraktuk őket a cokóba. The Venatori are bullies and worse. The more scattered we make the cult, the better for Docktown. We'll get you out of there. Hang on. Na, megtaláltuk. You all right? No, but I'm alive and grateful. They were going to take me somewhere. They talked about rituals and risen gods. Fel akartak áldozni az isteneknek. Aha. Stay safe. Or as safe as you can. Jó, hát akkor ez kész. Ja. Questből is kapunk upgrade-et ezek szerint. Szép. Na, kész lett ez is. Azt mondja, hogy itt jelenleg azt hiszem nincs is több küldi. Nézzük akkor a világot. Itt van egy küldi, gyors átmegyek ide, ezt megcsináljuk. Azt utána jöhet a fő küldetés megint. Várj, itt nem is egy küldetés, hanem mindjárt 2. Az szép. Mondjuk az se rossz. Excellent timing, Rook. I've news about our Venatori spy and Crow turncoat. I have deciphered the code from the notes you found. Our friends will meet soon. They plan to take a gondola to rendezvous in the market. And you want me to go look for a trail and hunt down these spies? Precisely. Chance Candide is too conspicuous. You'll blend into the comings and goings seamlessly. Jó, megyünk, megcsináljuk ezt is akkor. Még hozzá ide kell menni. Az van a legközelebb. Who are you? Are you in league with those traitors? Take them alive. I want them for questions. Destroy them, Feeling those Venatori were also looking for the spies Chance sent us after. Rohadékok, mindig rám tesznek valami hülye dotot. Mindig rám raknak valami dotot. Let's see if we can track them down in the market. Mehetünk a marketra, gyerünk. Asgard Brat szérien nagyon jó. Összedő már 120 óra plusz. Asgard Brat, az micsoda? Az is valami VR játék? Star Wars Battlefronton volt a VR küldetés, ez hatalmas élmény volt. Annyira jó amúgy a VR, tényleg? I'm glad the market's still open during occupation. It probably helps to feel that some things are still the same. I've always loved market day. Torn up papers. More of that cipher. Were those spies trying to get rid of some evidence? Wellness grows from the inside out.
Várjunk csak, ez ad valamit? Nem. Látunk. Oh wait, ez micsoda? Salutations. Black Record, Dead House, the Grand Necropolis. És ez mire jó? Anything here speak to your aura? Ez mi az? Area ability, aha. In a way, all crystals are magical. Ez meg a bleeding, ez tudsz. Listen to your body. Hoppá, defense 1%, resistance 1%, jó, ezeket megvesszük. Of course, of course. Szórom a pénzt kifele. Good day to you. All of the crystals sing to me, not just delirium. The right finishing touches make a home. Looks like one of our spies dropped a bag. They must have been in a hurry. The notes inside said they'd be keeping out of sight in the market for a while. Ez inkább egy RPG elemekkel vegyített kaland, ahol nem csak harcolni kell, hanem különböző feladatokat megoldani, tárgyakat fejleszteni és kísérő karaktereket irányítani, mint itt. Ja, értelek. I think our Crow and Venatori spies were here. Looking for anything in particular? Figyeld már! Mik ezek a helyek? Kell még egy ilyen fákját találni. Ja, várjál. You saw the Brazier puzzle. Hadd nézzem. Looking for anything in particular? Nem jó. Brazier puzzle, de aha. Kellett volna olvasni rendesen ezt a szart. Na mindegy. Anything catch your eye? Nem jó, ez így nem lesz jó. Most először nem olvasok bele valamibe, és úgy is járok, ahogy. Na várjatok csak. Melyik volt az utoljára? Nem.
Honnan tudom újból előszedni, mert nem olvastam el, és ez volt a hiba. Nem olvastam el. Baszki. Mert ennek lesz egy sorrendje, ami le volt írva, szerintem csak nem olvastam el. Gyerekek, na ez így fasza lesz. Ja! Semmi. Már tudom. Megvan. A gyertyák száma adja ki. Ez lesz az első. Most látom csak. Na, szóval ez lesz az első gyertya. Ez a második 2 gyertyával. Az a harmadik 3 gyertyával. És az a negyedik. Flowers. More wine. This crow and Venatori. Those weren't spy notes we found before. They were love letters. Aww. Have we been stalking someone's affair? Wouldn't be the first time. I don't think the crows or Venatori will be happy these two are seeing each other. Those coffee cups on the table. They must have been at a nearby cafe. Let's see if there's any trace of them there. Na. Úgy látszik, hogy a Venatori meg az egyik ilyen crown között van valami viszony. Meg kell nézni a közeli kávézóba. Hát ott vannak. Érdekes. Oh, Minrathas needs one of these. You can't force these spaces. They just kind of form where people are. The Venatori are preparing an ambush for the crows, and they're trying to capture the secret couple to interrogate them. So what do we do? We could send the couple a note, warn them that the crows are hunting them too and that they should leave the city. Or I could tell Chance that a crow's been seeing a Venatori. I'm sure he'd be pleased to hear that. The butcher wants to see Treviso? Oké, hova kell menni pontosan? Ide szembe? There. We left a warning note for our secret couple. Chance will want to know. Oké, hova kell mennem? I have heard that Crow and Venatori spies may have eloped. Could be. I would not have thought it.
But who is Chance Candide to scowl at love? No. He will wish them well instead. It's done. And it sounds like that couple left just in time. If she's made a break from the cult, could be a happy ending this time. Király. Jó, és akkor itt van még, ez a küldi. Rook, we have news about the Antam's experiments with Gatlock. What's happening? They're working with Venatori to set off these new and improved Szia, explosives across the city. Látom, lelkesen nyomatod még, engem meggyőzött, szerintem fán. Nekem is azért persze, simán. Maxolom ki a gémet amúgy. Our agents cannot be everywhere. I will mark several locations where they store this Gatlock. Destroy it discreetly. Csak egy rossz döntést hoztam az elején, és ez miatt rossz frakciót választottam, akiknek megmaradt az izéje. És nem tudom megcsinálni ezt az teljes ultimate buildet, amit megterveztem, de még az nélkül is jó lesz. Csak lehetett volna sokkal jobb. There's the experimental Gatlock. Looks like the Venatori and Antam guard set it up to explode. At least they're in one place. Mi a köcsöm történik itt amúgy, uram? Ajha. Egyik letúrt, hallod? Ritka dolgok egyike. Néha előfordul. Az ott mi? That's all the Gatlock here. On to the next spot. Ja, hogy ezeket kell felrobbantani, világos. Világos. Három helyen kell felrobbantani ezeket a Enchanted Gatlock valamiket, ládákat. Enchanted Gatlock cache. Gatlock. És itt... More of that Gatlock the Venatori made stronger. Hol vannak? Move faster, sluggards! Watch where you fire your magic! Várjál, átvár... They're hitting us hard!
magaddal. Nice move, bro. Oké, hol vannak a ládák? Mert nem látom őket. Ja, ott vannak a... Megvan. Good. Okay, just one more pile of Gatlock to deal with. És még egy van. Na most a kérdés az, hogy merre kell menni érte. Elvileg az utolsó meg itt van lent, én teleporttal megyek. Gyorsabb úgy. Ha már fel van fedezve a város. Big difference from the wealthier parts of Treviso. People will live anywhere they can. Doesn't mean it's good for them. There's that last catchy Gatlock. The other time of Venetori are on alert. Az anyád. Don't let them get close to the Gatlock! Maybe if you did, this would be your last batch! Jaj, ne! Eyes open. Na jó. Szórakozik itt velem ez a bogóc. Ja, látványos benne a kombat egyébként. Na, megvan ennyi. Ki ezt lette küldi. Jó, elméletek kész van a küldetés, úgyhogy mehetünk vissza. Nem maradt semmi megint. Visszamegyünk a Light Towerbe és megnézzük, hogy ha itt sincs semmi, akkor a főküldetéssel megint megyek tovább előre. Nézzük. Ezzel kell beszélni, ez a nekromanta. És akkor mehet a főküldi megint. Haveros hétvége? Merre fogtok menni? Vagy mi lesz a program? I can't believe you're asking for a favor as though nothing's happened. What crapped in your bed? Sorry, didn't know you two were in the middle of... Excellent. Come in. We could use a second sober voice. I'm not drunk. You're drunk. It's a figure of Viszogatás. Aha, király. Na hát érezzetek majd jól magatokat. Kell azt néha. Deep breaths, Emmerich. Quite right. I should be above this. Above what? I need one of these little needle things to dig some crap out of my armor. Death Mage won't give me one. First, a bone threader is an extremely delicate instrument. Second, it's Emmerich. Tash, my name is Emmerich, not Death Mage. Hát ezek a mai gyerekek jobban kedik ezt a konzolgenerációt, mint én mondjuk. What?
You are a death mage. Why are all my attempts to converse with you met with scorn? What have I done to you, Tash? You talk about corpses too much. It's a rich topic. No, corpses are messed Ja, mondjuk a up. Mortal They used to Kombat have az jó, people in hogyha them. többen, You vagy make hát them ketten move like they're játszátok. alive, but they smell wrong and they move wrong and none of it is Aztán okay. elkem benne, vagy te vagy a jobb? Oh. Especially the ones with skin still on them. Look, you two may never be best friends. Nope. But maybe we can aim for getting along? I'd no idea necromancy upset you so deeply, Tash. Quite honestly, I didn't think you feared anything. I don't. But I could have said it was bugging me. I didn't think you cared what I thought. Of course I do. We're colleagues on this journey. Okay. Sorry I called you a liker. Skull liker. Lol. Na, békülés. You two could still learn things together you'd never find out alone. Emmerich, you clearly find talking about dragons boring. What? How? Who doesn't like dragons? Aren't you curious why Tash likes them as much as you like necromancy? The question crossed my mind. And maybe Emmerich could help demystify magic, Tash. Maybe he could share a little. So I know how to deal with walking corpses next time I'm in an old ruin. I'd be happy to. Thought you might be. Meg kell találni egy csapatok között a közös nevezőt. Ez az. Oké, és akkor elméletileg mehet a főszál megint, srácok. Úgyhogy el is indítom. Nézzük, hogy hova kell mennünk. Ide vissza kell mennünk. És akkor viszem magammal a Hardingot, meg a Nívit. Hát az apa és meg a gyerek is el szokott kenni. Hát jó, persze nem az a lényeg, amúgy. Nem Mortal Kombatoztam már, nem is tudom mióta, nagyon rég játszottam azzal a game-mel. Nem hiszem el, hogy nem adja be a izéket, a cuccokat. Komolyan mondom, hát ez felháborító. Na. Strife, I got a tip there might be trouble here in Arlethan. You're just in time. We've got a problem. I was out with a scouting party, and we spotted the Venatori moving into the area. Ide is behatolt a Venatori. They have to be. The Grey Wardens warned us the gods were heading to Arlethan, but why bring the Venatori? We don't know. That's where you come in. Aha, oké. Na nézzük. I'm happy to help. Örülök, hogy segítetek. I will take them out. Few less Venatori in the world's a good thing. Or a lot less Venatori. I'll give you the rough location where we sighted them, but you might have to search beyond that. They want something, and we need to know what they're up to. Ja, valamiért benyomultak az erdőbe a Venatorisok, és valamit akarnak. Azt kell kideríteni, hogy mit. This is our forest. Meg össze kell verni őket, mint a lovat. Úgyhogy megvan a feladat. Na nézzük, hova kell menni. Ide fentre, akkor ide van is egy portálom. Something just feels wrong here. I don't like it. Arlethan was the center of a war between Zavinta and ancient elves. This whole place was destroyed by blood magic.
Bóc mágusok. Was right. Venatori over there. Let's kick him out. A közbe hogy a facba tudnak megölni? Nem értem egyébként. A rohadékok. Let's take a look. This looks Dalish. I think there's a Dalish camp nearby. Nagyon ráálltam erre a charge-otakra, azt a 3-as charge-ot mire föltolom, persze így megölnek. De nem baj, attól meg jó buli. I've heard Venatori will sneak into Arlathan to steal relics. Charlatan. Unless that's exactly what the gods have in Charlatan. Something old and precious. Ott vannak a buhótok. Bázd meg, megint ez a hülye teggeres édesanyátok picsája. Rohadék. Olyat kapott, állva maradt. Ezért kéne rezist amúgy. Arlathan Forest is as weird as ever. Come on, rock seems stable enough. Jaj. Let's get through here. És oda kell menni, aha. Rakják be a játékokhoz egérre és Bill. Ja, ha, hát ja, az egyébként nem árt. Úgy már van értelme a dolgoknak. Rájöttek szerintem, hogy úgy lehet kelendőbbek lesznek a konzolok, hogyha egér billentyűvel lehet tolni. Ezért ez így nagyon nagy dolog. Careful. There's Venatori ahead. We'll handle them. Sit tight. Pöcskaszerű. Good. Glad to see another veil jumper. What's happening? The Venatori are rounding up Dalish. I locked that barrier, but some of them already got through. Wait, rounding up Dalish? There are more Dalish inside the ruins. They were camped there. All right. Get back to Strife and Irelin and let them know. Gyerünk, menjünk. Still locked. That didn't do anything. Maybe you should match those symbols in order? Ja, oké, szimbólumokat kell egy sorba rakni. Aha, ott van az. Az első az ez. That worked out. Keep going. Aztán van egy ilyenünk.
végül van egy ilyenünk is. Nice work. Time to get moving. Why would Venatori attack the Dalish? They wouldn't come here without a reason. Found him. What do you want? Why'd you attack these people? Gyorsan feldobódok, nem szarakodunk már. Ne halljanak. Erről van szó. Not soon enough. Still don't know what they're doing. Az Age of Mythology retolt, egy az akkor hát mondjuk az Age of Mythology az, ja, nem is árt. Na itt egy láda, ez az. Fegyver. Fegyver. Rohadt életbe már. Egyszerűen nem akarja megadni ezeket az upgrade-eket. Tudja, hogy majd a legvégén a játéknak, amikor már nem lesz értelme, mindegy. Már látom előre, hogy az lesz. The bridge is out. Time to look for a power crystal. Na, még egy láda, gyerünk. Na végre! Fuck this! Ez az! Ja, várjál, ez nem az. Áj, ez se, ezt nem hiszem el. Hát akkor mindegy. Mindig összekeverem a két fejszét, de ez se az, ami kell. Hát gondoltam, hogy majd a rage buildet fogják a legvégére beverni a készítők. Azok nem, egyszerűen nem adják. Ilyen tökéletlen egy izéket, lootokat. Found more Venatori. I see them. We have to end this. Leave this camp alone. Come and try. You'll have to kill me first. Come. Az fájni fog bogaraim. Jó van, bírták egy darabig, srácok. De aztán tovább már nem.
Oké, lesz még esély, mert itt elég sok ládát kaptunk most ezen a szakaszon. Aha. Jó, ez megint nem az a loot, ami nekünk kell. Nem baj. Semmi gond. Talán ebbe. Ezt a rohadt mocsadék egy izét. Fú. Fú. Nem baj, nem baj, nem baj, nem baj, nem baj. Nézzük erre mi van. Oké, szóval. Igen, szimbólumok megint. Na, ezzel kezdünk. Második az egy ilyen ez. A harmadik az itt van a földön. Ugye azt kell megnéznünk, hogy hogy áll a címer. Így áll a címer, tehát ez. És akkor a végére meg ez az ákom-bákom-e. Alright, that did it. Let's see what she has to say. It's okay, I'm a veil jumper. You're safe. What happened? That other veil jumper died making sure I was safe. She sealed the barrier before the Venatori could get me. What about the rest of the Dalish? They took everyone. Kidnapped them all. Why? Where'd they go? I don't know. Their leader said they need Dalish blood, some sort of sacrifice. Sacrificing people. Sounds like the Venatori. Embereket akarnak feláldozni. We need to figure out where the Venatori took them. Let's look around. Jó, nézzünk itt körül. Dead Venatori here. Nothing unusual. Not much to go on. Some papers here, but nothing useful. No mention of a location. Semmi hasznos, igen. Hoppá, itt egy láda. Well, doesn't look like the Venatori brought many supplies with them. Then they must be camped nearby. What if they brought the Dalish there? Yeah, but where exactly? Let's keep looking. Just some mud here, but it looks like there's some kind of glass here too. Weird. Maybe Strife and Ireland can make sense of this. We got here as fast as we could. It's bad. They're kidnapping Dalish to sacrifice them. What? You're serious? This isn't over yet. We'll put a stop to it. Where did they take the prisoners? The Venatori didn't come very far. We know that. And we found this weird glass they tracked in somehow. Glass? That could be from the Arlathan crater. It said that Tevinter blood magic used to be powerful enough to fuse sand into glass. Akkor meg is van, hogy hol vannak. If the Venatori took the prisoners there. Ez a frakció, amiről beszéltél, ez mi pontosan? Úgy van, hogy talán a nem is tudom, harmadik adásban volt, hogy haladsz előre egy cselekménnyel, arra majd figyelni kell nagyon, hogy sárkány támadás sújt egyszerre 2 várost, 2 frakciónak a városát. Mindjárt mutatom. Let's head back to the lighthouse. What? Lighthouse, de miért? Vissza kell mennünk most a Lighthouse-ba, de hogy?
mész később, lesz folytatva ez a rész, beszarás. Oké. Na, szóval úgy van, hogy feljön a fősztorival egy olyan, hogy döntened kell, hogy melyik városnak sietsz a segítségére elsőnek. És ugye 2 város, egyik a Treviso, ezeknek a hollóknak az otthona, ez a rugók. A másik meg a Dogtown, az meg ugye inkább ilyen mágusoknak. Az egyikhez tartozik a Névi, mint követő, a másikhoz meg ugye ez a Lucanis tartozik. És az a lényeg, hogy akit elsőnek választasz, az a város marad egybe, a másikban is egybe marad, csak ott ugye elszenvednek bizonyos sérüléseket, meg ilyesmi, és a frakciós eladó az megszűnik létezni. Szóval, hogy ott a döntésed az befolyásolja, hogy melyik frakciós ezért ütött ki, úgymond, akitől nem tudsz vásárolni. És ugye nekem pont a Dagtan kellett volna, mert ott van egy olyan unique plate, ugye nehéz páncél, ami all-resistet ad. Nem is az, hogy eleve az, hogy ugye nagyon magas védelmem lenne, és nem halnék meg ilyen könnyen, mert ugye most a mágia, ha eltalál, akkor majdnem instant lehúz. Hanem azt a resistet, azt át tudtam volna forgatni plusz damage-be még brutálisabb damage-ért. Csak az nekem már így elmarad. Mert van egy olyan pajzsom a játékba, amit még fel kell majd fejleszteni, de ez a pajzs az, hogy legendás szinten ott alul megnyílik az, hogy Weapon Damage Increase 15%-kal növeli, minden dupla annyi resistance-ért, és ugye az All of Your Resistance az azt jelenti, hogy 30 resistance-ért cserébe kapsz 15% damage-et. És ugye az abból tevődik össze, hogy ahány resistance-od van. És ugye számolgattam, hogy azon a chesten, amit már nem fogok tudni Unique-ba megszerezni, azon van 40% all resistance, pontosítva a fizikál nélkül van rajta, ugye a 4 elementára resistance, ami azt jelenti, hogy 160%, akkor még a talentfán ki lehet rakni 60%-ot, és még gearből össze lehet, ezen is van 10 all resist, meg még valamin volt, de durván úgy számoltam, hogy várjál, mindjárt mondom, azt mondja, hogy 160, 220, 230, tehát ez azt jelenti, hogy 110-120% damage-ből be tudnád forgatni azt a resistance értéket. És hát az attól elcsúszok. Na mindegy. Szóval a frakciónál van egy chest, ami kellett volna, csak ugye játék elején azt nem tudtam még. Csak játszottam, döntést kellett hozni, hoztam egy döntést, aztán ez van. Persze nem számít, mert így is majd a rage-ből adódó damage-em az még brutális lesz majd, amikor meg lesznek a fegyverek. Csak ugye, hogyha maxolni akartam volna, akkor még az kellett volna rá. Mert elképesztő damage-et ki lehet hozni. Vagyis hát tipre mondom, mert ez ugye saját építésű build. Ahogy eddig láttam, nem csináltak még hasonlót se. De hát majd kiderül, hogy mi lesz belőle. Ja, nincs mit szívesen. Hát nézd meg mind a 2 frakció árust, mielőtt döntesz, mert mindenki nézze meg magának, én azt mondom, hogy mi az, ami kellhet, mert ugye mindegyiknél teljesen más lootok vannak, és attól függ, milyen karaktert húzol, meg milyen buildet akarsz csinálni, mert a másiknál is vannak jó lootok, csak ugye nekem pont az a chest kellett volna, úgyhogy bal szerencsémre ugye rossz frakciót választottam random, akkor, amikor kellett választani, de hát az ilyen. Na, oké, Belarának is van küldie, megint, meg mindenkinek van küldie, úgyhogy csináljuk tovább. Most még elméletileg elég sok karakter az end questje közelébe kerül, mert ugye az izének már, ha minden igaz, nem lesz több küldetése. Ő neki, mert ő elérte azt a státuszt, a Harding, hogy megvan neki ez Veilguard skill. Ugye amint ezt eléri, az azt jelenti, hogy minden egyes karakternek az endgame küldetés sorozat, amikor véget ér, akkor kapják ezt meg.
He is the light, the hope of Elvenan. Ő neki most a testvére küldetés lesz folytatva szerintem. Even now, the armies of Anaris wage a glorious war against the... Tell me about the armies. The chosen of Elvenan, made pure and stripped of their want to serve the great Anaris. So demons. He made an army of demons. Damn it, Syrian. What have you done? Oh, Rook. Sorry, is now a bad time? I can come back. It's not great, but later won't be better. Syrian. He wants to meet, to explain himself. It's kind of hard to explain turning people into demons. I know. Talking to him again, knowing what I know, it's hard. Beyond hard. And that's if this isn't all a big trap. What does your good say? Still your brother. Listen to your gut. Would he really try to lure you into a trap? I would have said no before all of this. The Syrian I know cared. Loved his people more than anything. He kept me grounded. ProvenElites 2, mi a véleményed ezekről? Hát én csak a Dragon Age Inquisitionnál játszottam, a többivel nem. Nekem azt tetszett. I loved my little brother, and I owed him. But what he is now, who he is now, másabb volt a harc teljesen, mint ebben. De nekem tetszett az is. Tell me it was a misunderstanding. But Anaris is evil, full stop. And if my brother's working with him, maybe he has a reason, lehet, hogy van rá oka. Syrian must be working with him for a reason. I'd like to believe that. It'd make this easier. When I thought he died, it almost broke me. I don't know if I can do that again. So what are you going to do? Meet with him. Are you okay with that? No, but I need to talk to him. Oké, találkozik a testvérevel. A testvérevel most az a baj, hogy egy démonnak a szolgálatába áll, és annak toboroz sereget. Szerintem ez lesz a lezáró questja neki. Really? Just tell me when you're ready. Már mehetünk is. Gyerünk. Ezt a questet most azonnal zárjuk is le. Kíváncsi vagyok úgyis én is rá. Minden ebbe az erdőbe történik egyébként. Oké, visszük ugye Belarát, meg viszem a Nívit. Ja nem a Nívit visszük, hanem a Hardingot. Bocsánat, nem jó, nem jó. Nem. Belara és a Hardingot. Így, na így már jó. Egy healer kell. Healer kell, mert az a baj, a pofán lőnek egy jéggel vagy fire-rel, azt a dot meg lehúz a nulláig. És ez nem tesz jót az egészségi állapotomnak. Na mehetünk. Ja, úgy látszik, hogy ide már nem fognak adni izét. Ja, ide már nem fogják megadni azt, amit keresek, úgyhogy ez valószínűleg mindenképp ládás sztori lesz, de hát ahogy megyek most előre a questekbe, mind a két oldal ugye kettő quest sorozat történik itt. Az egyik az a főszál, a másik az meg ugye ez a alszál. És nyílnak meg új ládák. Úgyhogy valószínűleg majd nem sokára már megkapom a fegyvereket, amik ehhez a frakcióhoz tartoznak, pontosabban az upgrade-jét. Erre várok egy ideje. Amint meg lesz a két fegyver, már állítom is be a buildet egyébként. Meg újra is talentelek.
you get so good at fixing alluvions? Oh, it's mostly a survival thing. Accidentally release a couple demons or rile up the local wildlife with misdirected magic a few times and you learn what not to do. Oh. Hitting us from range! Egybe gyűjtöttem őket, hadd menjen. Nice hit, Rook. Nagyon jó, mehetünk is. Kíváncsi vagyok ennek, mi lesz itt a vége most. Laura, you came. I am surprised. I almost didn't. With everything that happened, I didn't want to. But you're my brother. Still. Even with all of that. Did you come? Alone? Yes. Though you didn't. Not after what happened to Hamuel. To Yanarl. The others. The ritual should have granted them purity. Strength. That it did not. That is my failure. I was not worthy. I will do better. I must do better. For Inaris. That's yeah. For our people. You need better allies. What comfort to them. You did Inaris' bidding. Inaris is building an army, Syrian. The ritual worked exactly like you wanted it to. No. Inaris would never do that. He wants what's best for our people. Uh-huh. It was my failure, and my failure alone. He's a warlord. That's all he is, all he ever was. So said the Evanuris. But the victors write the histories. He fought to make our people great. And the Evanuris fought to keep them in fetters. He showed me the world as it once was, as it could be again. És milyen áron, kisfiam? How many elves have to die to get there? Greatness requires sacrifice. Mm-hmm. No, that's not the Syrian I know. He's influencing you through the mask, poisoning your thoughts. My thoughts remain my own, Balara. Why can you not accept that I chose this willingly? Through this mask, I feel what he feels. When he thinks of our people rising once more, have you ever felt the warmth of a god's happiness or the cold bite of their fear? What is it he's afraid of then? I'm not sure, but it haunts him, consumes his thoughts. I must help him. Help us to face whatever it is. So he hasn't told you what it is he's afraid of? No, but no doubt he keeps it from me for good reason. So you'll do whatever he says to fight some phantom threat? There are people, Syrian. They deserve better than this. That's what you taught me. You were my anchor, Syrian. You kept me grounded. When my thoughts lied to me, you always told me the same thing. Do you remember?
trust your heart, Boris Shivan. It's a good heart, and it'll never lie to you. So why won't you trust it now? I must do what I must. Az fasza. Me too. We're gonna have to stop them. Him. I know. Meg kell állítani. You've got work to do. Jó, akkor ennek most ugye ez most csak egy beszélgetős küldő volt, viszont akkor rögtön jön a folytatása és a lezárása. Ez amit viszont kijavíthatnának, hogy ne kelljen azért visszamenni a toronyig, mert ezt tényleg nem vágom, miért így van. Bár mivel mindenhova lehet utazni gyorsan, már így igazából mindegy. Elvileg a Belára, aha, adja is. Oh, hey, Rook. What are you working on? Oh, it's part of that artifact, you know, from the ritual. I wanted to see how they did what they did, what it meant. Tried asking that thing, it won't tell me. The knowledge of the great Anaris is... A theme! At least I figured that out. How to make it go away, I mean. Damn it! We were getting through to Syrian. He almost listened. He was listening to you, Balara. Because you're his sister. He was my brother. My only brother. And just for a moment, he was my brother again. Then he wasn't. Then he was a person I might need to... I don't think I can, Rook. Do that. This stuff's never easy. And it never should be. You become Anaris when the hard choices don't hurt anymore. I want to believe, to hope, that it won't come to that. And that we get through to him, somehow. I really hope you're right. Well, either way, we'll be able to find them. How? Oh, I didn't tell you. Right. The artifact. Couldn't figure out how it did it. Made those demons, I mean. But I attuned its resonance, and I'll know where they are next time, before they finish. So we can stop them. However we have to. Oh. Megmentjük, ha tudjuk. We'll save your brother, Balara. I hope you're right. I really do. Szerintem megmenthető. Legyen így. Anyway, I should get back. To work. Oké, ez most megint csak... Lehet, hogy még elhúzzák a következő, mert ugye mindig úgy, hogy akkor frissülnek ezek a cselekmények, amikor a izével tovább megyünk a main story-val. Csak ugye érdemes mindegyiknek megcsinálni ezt. Ja, úgy látszik, hogy igen, pasza. Na, akkor menjünk a Névihez. Érdemes mindegyiknek megcsinálni, mert ha tovább mozdítjuk a főszálat, akkor ugye bebukhatjuk ezeket elvileg. Ja, viszont itt, ha minden igaz, 100 repu kell a rank 9-hez. És akkor tudok upgrade-elni megint izéket, öveket, vagy mindent. Remek. There's something I need to do, back home. Everything all right? Yeah, just chasing Aelia. It brings a lot up. If you're around, maybe. I'd take the company. Sure thing, Nev. Jó, mehetünk. Gyorsan. Azt mondja, kell a Nev, meg Harding, go.
Mivel elég nagy a pályák, meg terjedelmes, sokat kell menni, így nem is baj, hogy van ennyi bacon. Oké, és Tibi, nagyon szépen köszi a rengeteg támogatást ma is. Kitartást és hát további szép estét neked is. Ja, hát nem sokáig leszek már egyébként én se, csak meg akarom pörgetni még a questeket gyorsan, mert előre kéne haladni. Na nézzük, itt mi lesz. These lights, they're to remember the dead? Unless the family lacks mages to keep them lit, or the money for one, then you're left in the dark to vent your subtlety. This was Brahms. Rana's old partner. His light was out when I got here. I should have been back sooner. Just make today count. Don't be so hard on yourself. Don't do that to yourself. Rook. Just trust me on this one. I'm stopping Alia. Looks like we had the same idea. Rana. He read serials between assignments. Romance. The last one ended on a cliffhanger. He was sure he knew the ending. I never checked if he was right. You can always read it. Azt mondja, it's better not knowing. Jó. He'd like Varric. I'm sure you could find the final chapters. I know. I'm not sure I want to. Pretending it ends well. We can give him that. You're not the only one chasing Alia. I've tracked some of her followers. They aren't quick to talk. Most said I'd be saved soon. But I did get the name of a place. Sanctum Lucican. Rana, that's great. There's a catch. It's an old temple. A lost one. If there's a record of its location, I can't find it. It's more than we had. I can track this down. And you'll tell me? Look, I know who else you work with, what they might suggest, but what are you going to do? What it takes. Things are bad, but Docktown needs to see... What? Venatori overrunning their home? Taking away who and what we love? They see you, Nev. Is that all? We're running out of choices, Rana. We need to take the ones left. Brom's light. Thanks. Sure. Jó, az megint ennyi. Érdekes egy megoldás amúgy ez is. Oké. Hadd nézzem. Beadja a folytatását, beadja a folytatását. Trust me, it's her. And we're lucky. If someone found the body before us, she would have been cremated. Oh, I'll never understand that custom. What are you two up to? Rook, it's very exciting. Nev's invited me to help solve a murder. Well, if anyone's going to gather clues from the dead... I helped the Navaran city guard a few times, but a long-lost crime from the heart of Tevinter. Let's not oversell it. You ready? By the flame that stoked you, by the light that rises. Return and speak. What do you want of this one? You were a shadow dragon,
Someone took you out. She's already digging in. Be firm. Why should this one speak? Because we'll drop you for justice. For a chance to right some wrongs. One last time. Speak with no promise of answer. You helped get people out of the city. Who was the last person you took? No. Secret. This one's to protect. They're clinging to a role. Keeping secrets. Fine. Then tell me who killed you. Did you see their face? Their name gives the other away. If they came for you, then they're coming for whoever you helped escape. Nev knows what she's talking about. You can trust her. Your final task will be for naught, unless you aid us. This one saw the murderer's face. Varanus. Varanus. His son wanted out for Black Mage family. This one got the son to Asariel. Help him. The Shadow Dragons will get him to safety. The spirit has left us. Thank you for trusting me with one of your That's like a Shadow Dragon. Wouldn't leave that to just anyone. You're a different story. Thanks for the help. Anytime. Oké, akkor ez ennyi. És jó, ennek majd folytatódik tovább, és akkor van még ő. Ez megint a main quest. Amúgy tényleg jó hosszú. Hey, Rook. Have time for something outside the lighthouse? I was going to head to Arlington with the sun. See a real sky again. You're welcome to join us. Jó, az is így látszik, ilyen kirándulásos lesz. Azt mondja, hogy az meg ide, ugyan mindenki az erdőbe akar menni. Mindenki az erdőbe megy. Ő meg ide akar menni, menjünk ide. Az szép volt, uram, köszi. Jó kezdés volt. Ez is beszélgetős lesz. A picnic, huh? Not how I pictured hanging out with a monster hunter. Evka and Antoine's doing. They told me after all the Wardens have been through, and what's ahead, I should take a break. I'm surprised you actually listened. You know how sad Antoine can look? So what did you pack for the picnic? Emmerich helped me brew a ginger wort truffle tea. I thought we'd see what all the fuss is about. An adventure in a teapot. More like a rediscovery. Apparently it's an old recipe. Well then, to your health. Cheers. Cheers. Olyan gombateát isznak. Biztos finom lehet. That's not bad. It's gingery, but also garlic, hints of mushroom, and something else. Szóval van benne minden, I've never oké. eaten a worm, but yeah, it is a little earthy. Wait, what? There, Davarin. What? Did you hear anything maybe out of the ordinary just now?
I heard that. No, I mean before that. Emmerich said Ginger Ward might have some kind of magical properties. More than mine. Maybe it affects some people more than others. You all right, Rook? I'll be all right. Are you sure? I lived a life before I met you, Davrin. Sorry, this is how we find out you're extra sensitive to Ginger Ward. Well, it's been an interesting picnic. And with good company. Jó, az ennyi volt. Nagyon jó, azt mondja, hogy itt sincs más, mehetünk vissza, és elméletileg a főküldi jön. Meg ugye a Crossroadban is van már az eleje óta egyetlen egy olyan hely, ahol nem tudtam bemenni, és ott kéne az utolsó izét megölni. Ilyen championt, vagy mi a szözt. Oké, főküldi. Ismét főküldi. Venatori are gathering deep in the forest. They've brought the Dalish with them. How long till the sacrifices start then? We did kill Gillinean's archdemon. The gods will want more power, and fast. We did kill... Want more power and fast. We won't let them. Lecsapunk gyorsan. Határozottan. Then we strike while they're weak? And we're not letting our people be killed. No, we're not. You know the gods best, Rook. The Veiljumpers are ready. Just give the word. I'll go get Nev. She deals with Venatori the most. Good point. Megint neki megyünk az isteneknek. Let's do it. Then we ride and pray that fate is Ez on jó our befejezése side. lesz a mainak. Hajrá! Nice, és ezt fogjuk csinálni, oké. Hoppá, új helyszín. Jó, visszük, őket visszük. Tökéletes. Healer, buffer, minden van. Minden, ami kell. Árlatán Forest. Árlatán kráter. És itt vannak a bunkók. Well, they're waiting for something. There's talk of a sacrifice. Do they mean the clan? They mean the clan, don't they? Well, the tracks suggest the captives are on the other side of the clearing. You'll have to go through the crowd. That's a lot of them. It'll be a fight for the ages. No fighting. You'll get us all killed. You're going to blend in instead. I found you some disguises. Ne vicceljünk már, izébe áruhába fogunk bemenni. Édes Isten. Do I look evil enough? You'll fit right in. Azt mondja, nem harcolunk, mert megölnének minket ezek. I'll just hide behind Nev. Vörvinden menne le minden szikláról. We'll try to keep the escape routes clear. Get the Dalish and get out of there. And please, try not to stand out. Oké. Na hát akkor go. What about the others? They'll be close, but it's safer to move in small groups. I thought I saw someone in the trees. Strife and the Veiljumpers. I thought I saw that too. Good to know they're watching over us. Wait. Itt van valami. Itt van valami.
Van ám. Szia Tamás! Szép estét neked is! Nekem olyan kérdésem lenne, hogy hogyan kell az új Star Wars-szal a Ubisoftos dologra játszani, nem értek ezekhez igazán, hogy hogyan is kell megcsinálni. Hát igazából van a Ubisoftnak az oldalán, hogyha bejelentkezel, ugye regisztrálva vagy, bejelentkezel az akkontoddal, és ott elő lehet fizetni. Van egy olyan része, hogy előfizetés. És akkor ott kiválasztod a legolcsóbb csomagot egy hónapra, és akkor úgy tudsz játszani. Onnantól kezdve a launcheren csak kiválasztod a játékot, és feltelepíted, és ugye az egy hónapig aktív. Arra kell figyelned, hogy ugye az Ubisoft az automatikusan vonná le a pénzt, tehát hogyha végigvitted a játékot, ugye érdemes befejezni egy hónapon belül, és akkor utána lemondani az előfizetést, legalábbis én úgy csinálom, mert minek fizessen feleslegesen, amikor nem játszok. Tetszik a játék? Na, annak örülök, király, király. Hát igen, nem olyan rossz ez a játék, mint amilyennek ugyanúgy sokan mondják. Én élveztem azt is, jó volt. Voltak benne hibák, azóta azt hiszem patcheltek elég sokat a gémen. De minden esetre nem egy rossz játék, szerintem. Nem lehet rá azt mondani, hogy rossz játék annyira. Ez... Az áruha más bónuszokkal? Nem, az áruha szerintem itt nem tartalmaz semmiféle bónuszt, mert ugye rajtam van ez a ruha, ez csak az, hogy nem látnak, ez inkább csak egy ilyen skin. Hogy be lehet úgymond settenkedni a táborba. Legalábbis én ezt gondolnám így. Első körbe. These sleeves, they'll get tangled in my bowstring. We'll wear them as long as we don't have to fight. Ugye Venatorikhoz settenkedünk be, ezek ilyen kultisták, és áldozatot mutatnak be. A rohadt mocskos szemétládák, megöljük mindet, fúj! Nincs elő. De azért mondtam, hogy fel kell menni az oldalukra, ott bejelentkezel a regisztrációddal, amivel használod a launchert, és ott elő kell fizetni rá. Fent az oldalon. És onnantól kezdve, hogy előfizetsz, onnantól már lesz, és elérhető lesz a játék telepítése a launcheren keresztül. This whole place makes my skin crawl. Not just me then. Stop! Who are you? I don't recognize any of you. You don't recognize me? I don't. 540 szintű a Starfieldbe. Az kemény, haver, az kemény. Az GG. Akkor játszottál vele pár óra, hány órád van benne? I'm sorry, my lady. I was az nem given gyenge. instruction to... Tell someone who gives a damn. Why am I still waiting? Where are the gods? When does the ritual start? Gods? But only the Lord Elgarnon is here, and he is still preparing. Useless. Out of my way. It's Elgarnon, not Gillenane like we expected. Az Elgarnon van itt, és nem a Gillenane, ahogy arra számítottunk. Az úgy kemény. That was impressive. They expect strength and power from someone like me. A mage. A human mage. Show them what they expect, and you don't get questions. But as I was saying, Gillenane's not here. It's just Elgarnon. We'll try to avoid him. Too bad. She owns us fight. Elgarnon might be here, but he doesn't know we are. But we're trying to steal his sacrifices. He'll notice.
We'll worry about that when we have to. Then let's keep moving for now. Én pedig szembeszállnék vele már most is. Most lehet, hogy elverne még. Does anyone else hear that? I feel you. I see you. A kurva lát. How you suffer. Come to me, and I will ease your soul. Mennyien vannak ezek te? A Bőrvindel itt miért lehetne verni, mi? You fight the chaos of the Fade, but I could make you its master. He's making promises. Félre. For hundreds of years you have mourned the loss of your dragon gods. From beyond the veil, I heard your lament, and have come to deliver you from desolation. Dragon of night, I break your chains, hear my voice, and rise! Wow! Ez mekkora? I am Elganon, once called Lucicon, and I have returned. The Archdemon is already fueling him. All you must do is obey me, worship me, love me, and kneel. Ubisoftnak van magyar üzéje is, azt hiszem, igen. It's old and dangerous. Talán van rajta magyar nyelvű rész is. It's too strong, I can't break it. We've got this. I'm trying to conceal us. He'll know someone broke his hold. Valara bought us some time, but we have to go. Now. Itt volt az egész csapat, lol. Na, innentől már balhés lesz a buli. There are uninvited guests among you. Bring them to me. He's sending the cult after us. Küldje csak, összedaráljuk, összeverjük mindet. Kezdjük fent azzal a paraszttal, mert az lövöldözni akar, ide látom. Uram, maga itt nem fog lőni. Én mondtam. Oké, itt most becsúsztatjuk a pulit is. Gyertek! Rohadt mindenit neki. Úgy. Na mi van, Rigó? Még egy Rigó még ott él a...
Átjövök érted, meghalsz, haver. Lőj egy, gyere! Ó, az mi láda? The interlopers at my feet. What? Your continued failure is a disappointment to your god. Adjunk magunknak egy kis buffot, nem? De. Csá. Semmi esélyetek nincs, jó barát. Ez itt micsoda? Van itt valami? Van ám. Mi ez? Egy kristály, hát ezért kár volt átjönni, mindegy. Egész nagy az a hely. Az szép volt, uram. And now dance for. Of course. Why wouldn't the Venatori bring their new friends on the wall? That's one for us. Gyere le onnan! Na, lejöttél, most véged van. Na most varázsoljál, barátom. Nem? Adjunk neki kultit. Hadd töltődjön újra, minden előtt.
megint rám rakott egy szar nekrózit dotot, azt mindjárt meghalok. Az eszem megáll tőletek. Nincs dotjuk, akkor szart nem érnek. Nézd meg. The Venatori have cut off the exits with magic. Jogi van. De hogy megyek be? Én már látom. Kell szereznünk egy ilyen szót, vagy mi a szart. Oké, itt egy láda is nagy. Ó, itt egy shortcut, ez kell. Na, végre fa! Megvan a kék. Na, ebből kell az epic meg a legenda. Azt már cserélni is a buildet. Valahogy sejtettem, hogy majd nem adja meg rögtön azt. Várjál már egy kicsit, uram, ez veszélyes így. Buffot. Erről van szó, uram. Now it's your turn. One for us. Alakul. Jó, közben találok még ezt-azt. Nagyon jó. Körül kell nézni mindenhol, hogy elmaradjon egy láda, mert akkor bebuktuk a fegyver upgrade-ünket. Remélhetőleg, hogy erre nem kerül sor. Dalish arrows. Strength and the other veil jumpers were here. That'll take some of the pressure off. We have to use this chance to get to the prisoners.
Egy Zora lesz a hely, amúgy jól néz ki. Over there, that cage. I think that's where the Dalish are being held. Almost there. We can make it. You, intruder, have defiled my temple and spurned the gifts I offer. You could have had a place of honor as my disciple. Meg kell találnom mindent. És erre lesz. Itt még fent körülnézek pillanat, bocsi. Hogy kimaradjon egy láda, mert akkor rábasztam. Akkor ez ennyi. Oké, mehetünk. This way. We have to be quick before the Venatori catch up. Ó, itt az baj. They're aiming for us. Ez mi a szar? Itt valami lesz, tuti. Shit. Damn it. Shut tight. The locking mechanism is on the other side. So you're saying we're stuck? There has to be another way out. Looks like you could use some help. We're stuck. Gate's shut and we can't open it from here. You've got Venatori headed your way. You hit them, we'll hit the gate. Eyes open. The new Venatori. I have our quarry. How's it looking? We'll need a minute to figure out how That's it. Tell me we're close to getting this thing open. We're on it. There's an entire Venatori army coming for us. There's nowhere to run. It's our gift to Elganon. Ó, az 10-es volt. Oké, kell egy heal, meg egy slow. Meg is van a Funko.
Still no luck? Easy. Really, are you sure you can open this? Hang on. Hát az, gondoltam, hogy ez valami gép lesz. Azt is gondoltam, hogy fájni fog. Most rábasszol, öreg. Mondtam. Bazd meg és megöl. Na de baj, a kombó közben idén vagyok, sebezhető vagyok sajnos. Kombó közben sebezhető vagyok, nem baj. Han volt. Well, that's good. We'll keep the exits clear. You get to the Dalish. Nézzük, itt nincs láda, nincs láda. Mehetünk. De faszán néz ki ez a hely. Your fight is futile. My Venatori are legion. Surrender, and I may yet show mercy. Oh. Oh, lesz itt láda, lesz itt láda. Azt mondja, hogy valahol itt van egy láda. Várjunk, várjunk, nem stimmel. Hol a láda? Lehet, hogy itt valamit le kell küzdeni, és utána lesz láda. Aha, valószínűleg. Jó, menjünk, azt majd kiderül mindjárt. Ó, az mi? Jó, én azért mentek egyet, mert nem vagyok ebben már biztos. Lássuk. Wait, this feels off. We're not where we were, Rook. I don't like this.
Come on! We need to find a path through. We still need to think of the Dalish. Ah, so that is what you're after. The Elven have been chosen to serve a glorious purpose. Na, itt találd meg, amit keresel, haver. We keep getting turned around or something. Mi a szar? It's Elganon. He's found us. And he's got us trapped. The longer we stay here, the more danger we're in. Shit. There's blight here. It wasn't blight before. You cannot stand against me. Every action of yours is futile. My power grows even now. Mi a szösz? Come on! Valami megoldás csak van, uram, hát ez így nem lesz jó. Persze, menj el! Hát nézzek, a parasztot elmegy. Do we know the Dalish are still alright? What if Elganon sends Venatori to... One thing at a time. Let's focus on getting out. Jó, merre kéne kimenni, ugye? Ez a kérdés. Ott van fenn egy valami. Rook, can you hear me? Solus. Something's wrong. I thought I just heard Solus. You are correct. Elganon's magic has thinned the veil, allowing me to speak to you directly. Solus, we need your help. Then I am pleased that for once, I can offer some assistance. If you can rescue the elves, Elganon is mine to face. What do you mean? Elganon! Lathalin! Ma banal avanuris! Masalin Algalana! Didn't need to get that. Let's keep moving. Solus is going to distract Elganon. Na, ez egy érdekes rész. Ha erre, oké. Oh, I don't think he's happy about that. As long as it keeps him off us. So, the dread wolf has arrived to defend his pawn. Your cruelty forced my hand. 100 generations and still the same refrain. Again you have caged our people, and again I will set them free. But you are always stubborn, Fen Harel. Insubordinate, unmanageable, even by Mythal's reckoning. You have lost the right to speak her name. Motherless man. What? Shevgar Fen Harel. Ez mi? Ja, már látom. Joined you was that she knew the monster you would become if left unchecked. She thought to temper your brutish ego. Instead, you betrayed her, murdered her. Only the first time, Dread Wolf. He's a little pale. Are you? I can hear them in my head.
place. Give up. Save yourself. Save your friends. I can see the way through. I think Solus's distraction is working. Lehet, hogy nem működött? Kijutottunk? Remélem kijutottunk. I think this is it. Jó. I think we're through. Sikerült, passza. You should be near where you need to be. With luck, you can still save the elves. And there, the Dalish. Stop them! You must not lose the Dalish! The cruelty is nothing new. But what has happened to the vaunted brilliant mind of Elganon the Mighty? Blight has left you blunt and slow. A monster, not a mastermind. You used to be a challenging opponent. A szar van itt. You saw me as an opponent. To me, you were an irritation, a fly buzzing ceaselessly. I must speak to you in this tongue. It seems Elven is beyond your grasp. As much as freedom is beyond yours. Anyád. Jó, azt addig fogjátok játszani, még van pajzsotok, azt utána vége. Na, most van vége. Mondtam. Én szóltam, haver. Get them! Kill them! We cannot bear Lord anything. Once the Blight is free, it will rule this world, and you will be its attack dog. You will burn this world at its command, as Andrul did at yours. You will leave only ruin behind you. This world is ruined already. Your veil destroyed it. You could heal it. Oké, mehet ez is, ez is. You have the strength to repair the damage without using the Blight. Save your games for the mortals dreadful. Ha már Whirlwind build, akkor menjen a Whirlwind. And it will take more than your tricks to get me to lay it down. Your whining comes from envy, Fen'Harad, but it does not have to be so. There is a place for you at my side in a new, glorious empire. But it will not have alluvians, will it? Junei built them. Now he is dead. Our great cities came from Sileis. Our deepest mysteries from Dirthaman. I will restore it all. Their achievements will not be lost. Megvannak az elfek. Time to get out of here. I can guide you to one of my old hideouts. You can use it to make your escape. The ward's still in place there will shield you all from Elganon's sight. Solus, thank you. Nem is volt rossz küldi. Let's go! Let's go! Run! Run! It's tough being a Venatori. It was their duty to secure the sacrifices. It was their duty to ensure the ritual went perfectly. But despite all their efforts, Elganon was disappointed. The cult would do anything to please their gods. The cult would give anything to atone.
anything. Na, oké, srácok. Innen folytatjuk. Megint kész van egy, hát elég nagy szakasz. Lesz még benne, úgy látszik azért még. We'd lost all hope, and then... And then you swooped in out of nowhere to save us. He would have killed us to feed his dragon. Indeed. Masaranas, Lethalin. We got lucky. It was close. Too close. Was it luck or skill? Celebrate the victories as they come. They're rare enough. And tomorrow, we'll have to deal with another archdemon. And it will have regained its strength. Elgar'nan sacrificed his own Venatori to it. A punishment for their failures. The Venatori who escaped scurried back to Deventer. The Veil Jumpers will fight our own battles against the gods. Any help you can offer would be appreciated. Na, fasza, és még egy part 10. $6000 XP, az komoly. Wheeljumperrel kaptunk még ezért, cuccokat. Na, oké, innen fogjuk folytatni, méghozzá holnap. Holnap már jól lenne egyébként azért végigvinni, nem tudom, hogy fog alakulni, meglátjuk. Nyilván nem elkapkodni akarom, csak azért jó hosszú, de az nem baj. Na, én köszönöm, hogy itt voltatok, jó pihenés mindenkinek. Találkozunk holnap is, folytatom tovább, amíg végig nem vittem. Jók legyetek, sziasztok!